Boti egy, vagy bot egy? Mit tudom én? Sziasztok, szép estét! Ja, B0T104. Üdvözlök mindenkit, egy kibagasló éjszakán. Amelyen megkésve, ember törve nem, illetve néhány kis problémán keresztül menve. Talán elkezdünk siegézni. Helyett Még jó, hogy PUBG-zunk. passzom PUBG-zni. Azt kéne most még az én fejemnek még egy Siege. De jó, add olyan be, mert nem... Tehát azt mondja, hogy nem létezik ilyen játékos. B0T104. Aha. Aha. Komoly. Azt mondja, hogy... No, no. This friend not available. No, no. Good morning. Na, search a nickname. Gondolom nem az kéne, mi? Request sends. Na és mi a neved? Kopasz? Kopasz alsó vonal. Ja. Most bedobott, jó? Küldtem neked. Igen. Aha. Ugyanazt írtam be háromszor. Ne, semmi baj. Ja, ez nagyon komoly. Hogy nézel ki? Ez Twitch-es set nagyon régi amúgy. Remélem ezek után éhe halsz, mint a dídók, te gyász. Én. Köszönöm szépen a feliratkozásodat. Na, most én viszont nem kapom meg a hangot. Ez jó. Ja, mert azt figyelésre kell raknod, hogy megkapd. Hol van? Az OBS-be. Az OBS-be az adott izét, layert, üzére kell raknod figyelésre. A hangot kell csak figyelésre tegynem, vagy az őre? Csak a hangot. Jó, hogy van? Úgy kell, hogy figyelés és kimenet úgy van a hang tulajdonságban. Tulajdonságban? Akkor nem megy ki. Hát hangvezérlés OBS-en keresztül, lekapcsolása nem látható, böngésző frissítés. Nem úgy, a izébe. Te hülye gyerek. A hangkeverőbe, bassz meg. Az OBS hangkeverőjébe, ott van egy fogaskerék alul. Ott, ha megnyitod, van egy olyan, hogy mit tudom én, a hangbeállítása. Tényleg. És ott az adott layernél a gaming hangsávot, vagy a gaming overlay-nek figyelés és kimenetre kell rakni a legördülő menüjét. Most már nézem. Szója, ha megvan, azt leteszteljük. Megvan. Akkor mindjárt leteszteljük. Pillanat csak. Bezártam azt a felületet. Nem vagyok felkészült. Várjál, tesztelem egy deki. Már nyomtam neki egy új bocit. Új boci, ennyi. Most már én is hallom. Tesztelem én neki. Köszönöm szépen Trugernek az ajándék előfizetést. Jó, és nem is szakad le az emberek feje. Nagyon nem. Én azért inkább biztos, hogy biztos megnéztem. Nem értem a problémát. Mielőtt kicsit le akarod szaggatni az embereknek a fejét. Nem, hát lejjebb vettük 25 decemberben. Hangerőség. Hát na jó, de az, hogy mi megy ki, meg te mit hallasz, azt tudod, hogy két külön dolog az OBS-nél. Jó van már. TPP-t játszunk? Miért nem FPP? Miért én vagyok a lídere? Ne. Te vagy itt a főnök. Amúgy. Most jut eszembe. Várj egy picit. Nem úgy megy a... Mindent átállítottam, kivéve a játéknak a hangját. Csit. Legalább nem mondják, hogy hangos. Asszem.
Jaj, ez így, ez kicsit szétvitte az életemet ma. De is értem. Mindig megfogadom, hogy hétvégén nem siege-ezek. Miért nem? Azért minden hétvégén ilyen. Já, mi van már, dó, érted? Na, mi Na, hova legyen? megyünk? Fasza! Mit tudom én, régen Impala jó volt, de nem tudom, hogy elugrunk-e odáig, ez egy baszott nagy map. Hol van Impala? Itt oldalt. 2,5 kockát ugrunk. Azt mondja, egy kocka, két kocka, fél kocka, az raid. Jó, hát szóval, mikor kell ugrani. Most. Ja, jó. Ezt ha vét lehet, akkor megnyissunk árnyőt. Ja, ja. Hogy van? Még mehettem volna stream előtt egy bemelegítőkört, amúgy. Minek? Mert a tréninget kevésnek érzem ehhez a játékhoz. Nem is értem a problémát. Egyedben a világból kirepülök a végén. Mondjuk én nem látom, hogy jönnének ide alánk egyébként ebben a nagyvárosban. Hát akkor azt én nézem. Odafordultam. Ma nem görgővel kell tenni a taktikai pinget? Vagy repülés közben nem lehet, vagy nem állítottam be? Szerintem nem lehet. De eddig görgővel volt, na de lehet, csak messze voltam. Oda megyek. Nem látom. Ott van a térképen is, hülye. Lenézel a városra, azt látod. Ez annyira nem is leszünk vészesen messze a körtől. Na, hát most már látom. Most már én is tudok pinget tenni. Túl magasan voltunk szerintem hozzá. Mm. 100 méterrel fölöttem vagy, úgyhogy szerintem azért nem láthattad amúgy. Megcélzem az... Jaj. Azokat az épületeket. Furán csendes a játék amúgy nálam. Nem tudom, nálad most a levegőben van-e bármi hangja. Semmi. Az jó. Tehát ilyen hang... Tehát szinte túl a... Túl semmi egyébként. Csak vagy. És így konkrétan ennyi. Azt hittem nálam van valami, de... Na, milyen csendes most. Pedig eddig volt izé szél, meg mit tudjam én. Van. Ú, de jó. Ó, van jammer pack-em most már. Jó, hát alá én... Alá tudom vágni a gránátot is. Viszont átváltottam ezére, FPS-re. Ha már sikerült TPP-be indítanom. Én nem merek, mert akkor kisebb a fov. Az meg ennyi minit. És ellőnek. Hú, de szar a szenzim. Egyszer örülnék neki, ha feltalálnák a fejlesztők azt a lehetőséget, hogy a rohadt játékokba, amikor Steam-es, elmenteni a felhőbe a beállításaidat. Ezt tökre tudnám díjazni egyébként. És értem, miért mondod. Megint kilódhatok egy évet, mire beállítom a izét. Hol a lépcső? Ja. Háromszor mentem a lépcső. Hú, de nem bírok játszani izébe. Én muszáj vagyok TPP-be. Volt egy szoba.
I8-as kóp. 8-as kóp. Aha. Törtem. Hát meg egyelőre hangos kilódásban vagyok, hogy beállíts majd arra, hogy jó legyen. Az előbb a tréning, amikor rám lőttek, majd ez a szartam magam, mert olyan hangos volt, most túl halk. Úgyhogy még ez egy ilyen reszelés alatt lévő dolog. De hát nem én streamelek, úgyhogy nem nálam kell, hogy jó legyen. Ja. Jajjaj, nagy dilemma. Egy dilemmázó. Lett egy karom. Nekem kettő van. Jó, ha. Egy kézzel szar lenne tartani a fegyvert. Na jó. Honnan tudod? Valahogy sejtem. Miért csak DMR-eket dobálna a játék egyébként? Csak DMR-ek vannak ebben a játékban. Ez mi? Jó, nekem van drónom cserébe. Te lősz messzire, én drónozok. Jó vagyunk. Lassan nem ártan elindulni amúgy. Jó, adok a hangerőre, mert ez így nem jó. Még lehet, hogy a mutánttal jobban járok. Én nem tudom, most M4-et vettem fel. Nem tudom. Jó, hát rá közelítek. Nem veszünk fel, M16. Szia, Kopasz! De milyen messzire hallottam, hogy jössz amúgy. Ja, szenzit kéne állítanom. Azzal elég, ha állítok szenzit. Ó, a gérrel is elég volt, ha állítok. Siege után nagyon furcsa a szenzi. Ja, amúgy. Az is fura, hogy ennyire csendes a játék. Zavaróan csendes egyébként. Alig van bármi darab, amúgy. Nem csak darab, se izé, valami statik zaj, hogy mit tudom, madár, vagy szél, vagy mit tudom én. Nekem ez olyan fura, hogy ennyire csendes. Te se énekelsz, érted? Minek énekeljek? Hát, legalább lenne valami hang. Ja, bocs, igazad van. Na jó, van itt a Károly, nem veszik fel a Károlyt. Miért nem? Az M24-et inkább felveszem. Killel nem nagyon találkoztam, nem tudom te azzal, hogy vagy. Három darab first aid, 5 bandage, 2 painkiller, meg egy energy. Én inkább izéket találtam, boostereket most. Double van dögivel. Na jó, van akkor. Ó, kurva. Bement a kaka egy picit szerintem. Jó, csomódom, milyen hangos a játék. Fasza. Jaj, szólnom kellett volna előtte. Jaj, bocsi. Semmi szándékosság nem volt benne. Mizu? Semmi. Nem vakított be. Ne! Elnéztem jobbra. Nem kellem 24? Nem, karozok. Hát pedig az M24, baszó. Nem élem annyira. Drone tablet. SKS 4-es scope.
painkiller, first aid. Fenn a seggemre már került. Mutánnak egy kétszeres scope-ért, amúgy nagyon boldog lennék. Itt a kétszeres. Valóban itt is van. Meg itt egy kentid is. Az volt, azt nem szeressük. Hát, ha találnék egy olyan fegyvert, amire azt mondom, hogy fiszi fasza. Átvariálnám a gíremet, de elég gyenge a felhozatal. Itt kettes ezek vannak. Itt a mortár. Igen, ezzel találkoztam. Jó tudsz. Hát izével valami DMR 3-as scope-val kent itt, de az a jó párosítás, vagy 6-as scope-val kent itt, de 4-essel az a jó párosítás, tudod, a drón mellé. Mm. Tehát én azt szoktam úgy, meg sokszor hasznos a drón a végén egyébként, amikor már nincs híled, aztán csak a drónt kiéreztet hílér. Igen. Ott jön a karika jobbra. Nem tudom, milyen grafika van beállítva alapból, mert meg se néztem, de... Egy FPS-em olyan szinten ugrál, hogy valami rettenet az... Emberre még nem találkoztunk, de már csak 50-en élnek. Nem ugrottunk a sűrűjébe. Na hát előttünk vannak, már red zoom van. Az meg még elvileg mindig csak oda megy, ahol player is van. Te törte? Én. Ó, jó. Elég furán spónolja most a izéket. A fegyvereket. Jár mi. Kerék párta. Nem látom. Én se. Ott megy. Látom. Most nem látom. Hát. Már feküdt is, fasza. Gyorsult, nem láttam rá. Takarta izé az adótorony, vagy nem tudom mi van mellettünk. Én csak hallgattam. Kirippi. Majd a grafikát se árt megnéznem, mert... Nem tetszik a túlzott FPS ingadozás. Tízezer százalék egyébként, hogy bot volt. Igen. Há... Azért az, hogyha futnak mögötted, azért észrevált ő szerintem. Vagy csak lehet, hogy figyelmetlen volt, nem tudom. Mi legyen, menjünk bejebb még most, vagy várjunk még? Igazából. Váltunk. Anyag nézzük, hogy... Íh! Aranybánya a csávó. Na. Itt minden van, bazd meg.
Érdekes. Csak attachmentjei voltak, meg egy hármas táskája. De bot nem szokott így lootolni. Skines is volt, úgyhogy szerintem csak nem figyelt. Kurva fű. Úgy nézett ki a fű az egyik ház mellett, mint a player lenne. Viszont ott egy jármű a semmi közepén. De vagy itt a team leader, úgyhogy mondja, te menjünk. A team leader. Na, ilyen hülyeséget sem hallottam még. Hát miért, te vagy? Pontosan ezért fogom neked odaadni. Meg te vagy a streamer, a team leader, érted? Az nem ugyanaz. Dehogy nem. Azért streamelsz, mert te játszol a világon a legjobban PUBG-t. Meg R6-ot is. Na ekkorát ne hazudj. Szakad az ég. Nem hallod? Mi más is streamelnélek? Nem tudom. Csakoló. Hello. Nem, Nicki Minaj. Jó. Itt a Nicki Minaj. Hú, milyen szép piros grip. Spotter scope. Na, hozta izét? Mit? Valamit szép felterült? Tegyük magunkat hasznosra legalább. Mi? Föl lehet? De hogy lehet? Csak hát, ha úgy érzed magad, hogy RP-zel ért, ez ezt tízét felterült közben. Így van. Na, még jön a kör. Nem látok egyáltalán mozgást, ez annyira zavar egyébként, hogy így... Nézem a kör szélét, és semmit, tehát... Megmondván az őszintét... Embert... Nem azt az egyet láttam. Meg lobbiba. Na hát bejebb kell mennünk, úgyhogy igazából mindegy. Ajkorom. Mit ő? Nem tudom, belenyilalt írtam. Mondtam én, mi volt stream előtt, azt azért. Hát túlzott megerőltetés. Előttünk semmi mozgás, eddig. Ura ez nekem. Még vagy kettő, ezért? Gatya. Jön a repcsi.
Érted, olyan gépen van, érted, hogy még olyan messzire is ellátok, amit már be se tölt a játék. De már konkrétan outloadolja a textúrát olyan távolságba, amire még amúgy betölten a videókártya. Halvány lila túsztam, nincs mi most már, hogy... Tekintve, hogy... Tehát ember továbbra Hát így, se hogy nem látom. látok embert, így azt sem tudom mondani, hogy valamerre induljunk meg, tehát most merre? De én érzem, hogy az lesz, hogy egy emberrel fogunk találkozni, és az egy lövéssel fog minket kilőni. Volt már rá példa. Ismerem. Ismerem a játékot, egy lövéssel kettőnket. Tempombasi... Ott van player. Hol az az ott? Ott az oszlop mögött. Bal szél. Valahol máshol is van. Ping. Leugrott hátra. Nem látom. Egy ott volt pingen. Oszlop mögött van még mindig. Jó, mondjuk mindegy lett volna, hogyha ez... Knockout, oszlop mögött. Ugyanúgy egyesen, vagy sárgán, vagy mi a faszom az narancson. Bogár zavarja a képernyőt. Már ott vannak mind a ketten, középen. Narancson ugyanúgy, éppen revive-olja a társát. Nem látok rá. És mennünk el befelé. Nem akarok a körbe harcolni kint. Megesik a legjobb családban is. Player előttünk bent, hangár. Legalábbis olyan volt. Kocsi autó balra. Megy a hangár előtt, igen. Yeah. Szerintem a hangárban lesznek. Legalábbis egy embert láttam. Ott van bent. Balszél. Egy fekszik. Balsz meg. Simán bejöttem, úgyhogy nem vettem észre. Én is. Tehát, de ő azonnal halt. Tehát ketten volt. Ja, mondjuk dolgozunk. Painkiller ezek. Nem vegyem őt. Ez
Közben nézek egy hátat. Mint árazok éppen. Nagyon balról hallom a lövéseket csak. Ó, azt hittem, hogy a föld tudok ugrani. Kocsi. Ott füstölnek. Kettő player. Fut be. Mindjárt törésnél van. Jó. De hozzánk törésnél vagy hol? Aha, sárgán. Itt jön, itt jön, itt fog bejönni. Utoljára ott tűnt el. De balra mellettünk biztos, hogy van valaki. Bejött. Busz. Itt van a roncsnál előttünk. Ott volt utoljára. Nem, csak későn az a baj. Egy figyelem a törést is, mert még hallottam kintről. Nagyon nem leszünk jó helyen. Fut, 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 fut. Merre? Pink. Kocsinál. Teletjél. Ott van még a kocsinál. Aha. Hat. Szép. Épületben a srác ugyanúgy bent van még. Van, van tető. Halt. Szép. Nem láttam rá a srácra. Ja, mennünk kell. Húszszek. Jó. Szerintem amúgy ezek voltak azok, akik a... harcoltunk a templomnál. Szórok egy energit. Egy adrenalint. Kényi, az AVM-et hogy pötyögtetik, vagy az M24-et? Annyi, hogy ez M24 ránk fog lőni. Jó, itt verek én is egy painkillert. Energyvel rávegyítjük. Öten élnek. Semmi mozgást nem látok. Mindenki mesterlövésze van, bazd meg. Vagy Gilivel. Ház előtt. Ház előtt. Kapott egyet, de én is kaptam. Bandage-elek. Mögénk fut, mögénk fut. Ó,
Bocs. Kaptam. Ketten vannak. Ah, shit. Rád lőttem egyet, hátulról, bocs. Észrevettem, már tárazni kellett volna az M4-et, de mire betárazom, addigra lelőnek. Exit. Nem baj, legalább most játszunk izébe, FPP-be. Sikerült. Úgyis te vagy a főnök, főnök. Jajjaj. Ajaj. Mindjárt ránézzük meg gyorsan a grafikára is. Next. Nem tetszik. Mi van te? Szabilód. I am ready to rumble, főnök. Fogsó. Mehet is. Jaj. Olyan jó nyújtózkodni. Elmenném masszíroztatni, még nyújtózkodni se kéne. Jó, ne is mond. Jó, de 1000 éves pálya. Rögtön jobb. Ezután mehet is a Fortnite, Jami. Hülye. Szerencsére nincs letöltve. Nekem sincs. Ugye igazából annó volt olyan. Csatorna pontért, nyilván hál' Istennek nekem volt eszem, beraktam 200 000 pontért, hogy Fortnite. És valamelyik nézőbb az meg még annó, olyat írt. Illuminati van a térképen közül. Micsoda? Illuminati van a térképen. Olyat írt a néző, semmi baj, 100 000 már így is megvan. Na, de az baj. Ezt elutára meg kivettük. Kivettem már, megmondtam, hogy... No. Mikor lesz Minecraft stream, mi? Holnap. Egyértelmű holnap. Megint béreltezni. Ciao, ciao, Kori. Kellem a szép esét. Két kocka Primorsk. Szűken belefér. Szűken minden belefér, maradjunk annyiba. Hát igen. Az végig csak majd egy 3 év. Követés. Jaj. Csak ugye nem streamel sűrűn. Hát igen. Pedig illene. Illene. Hát most már illik visszaszokni. Hopp. Kontrollal vagyok izé, nem? Bal kontrollal. Hát most már igencsak ígérkezik visszajönni a streamelésnek nekem. Megpiszkáltam kicsit a beállításokat, mert nem tetszett, ami volt. Most meg a játék lett csúnya. Mindig valamibe találod a hibát. Én még nem látok senkit érkezni a környékünkön se. Hát... Nem milyen senki szerintem válthatunk majd izére, Ferire. Jó. Melyik a Feri?
Előttünk Jeff az, Green. ahol a két stég van. Aha. Na, megnézhetjük. Mi a harci helyzet, Kori? Wow. Nem merem mondani, hogy jöjjünk ide alám, mert nem tudom, hogy milyen loot van, mert régen nagyon jó volt, utána nagyon szar. Hol lesz nekünk a Feri? Bőven. Kár, hogy itt nem lehet elvágni az ernyőt, aztán újra nyitni. Hát warzone-ozni biztos nem fogok. Nem olyan rossz az se egyébként a BR-es része. Így. Mi a Warzone 2? Alapból a Warzone. Ja, minket lőnek amúgy. Igen. Ki? Aha. Mögöttünk van Eastnél, annál a négy darab háznál. Na. Mellettem sűített el a skulló. Velem mi a helyzet? Hát... Így. A... Héten érkezett meg minden design. Mint ahogy látszik. Mint panelre, mint alertekre, mindenre. Áu! Most azt beraktuk. Nagyon sok újítással megcsináltuk, mint a Discordot, Twitchet, mindent. Úgyhogy most már mehet a... Lőnek rám a pasztok. Full damage. Úgyhogy nagyjából így a mai naptól kezdve hőnállított vágyam a visszaállás a streamelésre. A DMR-es setupom kezd kialakulni egyébként a hatoszkóppal. Van egy hatoszkópod és ennyi mi? Kettő. Ez még jó. Á, nem vettem fel fegyvert, voltam úgy. Van itt neked is fegyver, van itt kar, ha gondolod. Jó. Nekem már most van egy mutantom. Török, nem török. Török. De erre kéne találnom egy kentit site-ot. És akkor mehetne, ha van drón, akkor azzal a megoldással, ahogy szoktam. Mert akkor közel távolra megvan egy fegyver, meg van a drón, és akkor úgy egész baráti dolgot lehet csapatni. Szerintem egy idő után. Mire gondolsz egész pontosan? Áj, nem te kopasz, hanem Kuri. Szerintem arra, hogy egy idő után nem fog gondot okozni, hogy visszaállj normálisan streamelni. Legalábbis a beszélgetés témájából kiindul. Minden visszaáll a helyére. Mondtam én. Hát most így az új setup-pal, ugye ez a második stream. Hál' Istennek. És azt mondom egyébként, hogy eddig zökkenőmentesen ment mind a kettő. Jó, hát apró hibák voltak, de azokat javítottuk azért. Persze, tehát bármilyen észrevétele volt bárkinek, azt próbáltuk orvosolni. Egyelőre nagyobb sikerrel. Törtem. Nem hallottam, massza vagyok. Épp egy kentit szájtot keresek a fegyveremre. A legnagyobb baj amúgy ezzel, az az egészen, hogy ritkán foglalkozok ennyit azzal, hogy beállítsam a streameket, meg setupokat, aztán nekem is kimegy a fejemből egy csomó dolog. Jó, az... Ezért kellett javítgatni. Azt mondom... egyszerűbb lett volna, ha eszembe van minden, azt nem kell javítgatni. Hát jó, de most... Na most uramisten, hát most... Előfordul az ilyen, én úgy gondolom. Most, hogyha minden teljesen jól ment volna,
Golyan sosincs. Hál' Istennek. Én is keresem neked a Kentit site-ot, baszki, de... Kentit site kell, meg egy tablet majd. A drónos tablet. Jönnek utánunk, egyébként. Uh-huh. Oda ment a red. Hey. Kicsit vicces lesz egy lőfegyverrel. Én már megszoktam egy közel távolra nyomom egyébként. Kentid nélkül kicsit bajos amúgy, mert közelre kicsit szar lesz, mert ilyenkor az a megoldás, vagy leszedem a szkópot, visszarakom a szkópot. Itt vagyok mellettad. Oké. Okay. Beugrok egy házba, török, nem török. Menj előre. Nem akarja adni. Te futkározol? Most jöttem ki egy házba, most jövök tovább. A csatabletem nincs meg még se, azért. Rölkent, aztán azt gyorsan be kéne húzni. Ah, itt a tablet, jó. Legalább annyival előrébb vagyunk. Ú, megjött a legjobb kérdés. Micsoda? Hogyha nincs facecam. Ezt én is szeretném tudni. Röviden. Röviden, facecam hiányoz, most azért van. És lesz is még egy ideig. Jelen állás szerint már vár még egy hatalmas nagy felújítás ránk. És felújítást úgy szeretnénk megcsinálni, vagy úgy szeretnénk ugye kivitelezni, hogy amint lehet, én akkor teljes mértékig, úristen, költözök setup-pal, mert kicsit kellemetlen az, hogy egy eléggé nagyon nagy területet lát be a kamera lényegében a háttérbe, ami miatt veszít én szerintem a felbontásából, mindegy. Meg majd idővel egy újabb kamera. Tehát most jelenleg ezek azok a... Ezzel kapcsolatban akartam is kérdezni egyébként, hogy ez nem lenne megoldás, hogy úgy állítani be a fókuszt, hogy csak rajtad legyen és a full háttér homályos? Van egy olyan sanda gyanúm egyébként, hogy még ez a kamera, mivel kicsit burtítottam, össze... nem nagyon. De azt egy csomó dologban meg lehet oldani. Most letöltünk egy plusz kam szoftvert, azt beállítjuk abba. Tehát nem feltétlenül a sajátjába kell gondolkozni. De megoldható minden egyébként. Mert akkor ezen a facecam cuccot is tudnád használni, amit a srác megcsinált. És akkor a gaming részén még egy plusz dolog működne? Hát, ami menő lenne azért. Na jó, hát még mindig nincsen Kentit szájtom egyébként. Az mi? Mi? Mióta van Starken repülő játékban? Egy ideje. Szálljunk fel vele? Közé kihagyom, te vezetsz úgyis, te vagy a főnök. Igen, rossz. Mert mint a stream decket megoldottuk neked telóról. Nyilván. Így a facecamet is meg tudjuk oldani, amúgy. Nyilván csak hát, meg is kell. Én azért szeretem jobban. Nem feltétlen, sokszor a monitor fénye is elég amúgy. Jobban szeretem az olyan streameket, ahol van facecam, mert sokkal közvetlenebb, de ez saját vélemény igazából. Nyilván, én is örülnék egy facecamnek. Csak ugye az idei, vagy az eddigi dolgoknak nem feltétlenül... Másik irány. Most szűkült. ...tudtam megcsinálni. Meg hát így is most tökre örülök, hogy
Nagyon-nagyon sok dolgot ugye megoldottunk a héten. Volt mit csinálni. Volt, nem unatkoztunk, az tény. Én is így vagyok vele, kopasz. Azon, szerintem sokkal közvetlenebb, tehát én azért szerettem, amikor én streameltem is, hogy megoldjam. Volt több megoldásba, tehát mondjuk olyan e-sport game-nél, vagy ott, ahol szükséges látnom, akkor természetesen nem világítom szét az arcomat, és nincsen zöld háttér, mert akkor rohadtul nem fog látni a monitorból több lényegi dolgot. Viszont volt egy olyan beállítás, ami ilyen éjszakai, olyankor nekem van fent a falon egy LED szalag, és az megvilágította mögöttem a hátteret, a monitor meg adott annyi fényt, meg még pluszban a LED szalag, ami még fent volt, hogy adott annyi fényt, amivel én látszódtam, én is láttam, annyi, hogy nem zöld hátteres megoldás volt, hanem ugye kitöltötte a 16.9-et telébe. Mármint magát a facecam keretet. Jó, majd mi állítanom kell a grafikám, mert most annyira pixeles távolra, hogy bassz a számot. A rohadt kentit szájtot nem adja oda. Botinál azért próbálunk mindent úgy csinálni, hogy nagyjából amit ismerünk nézői igényeket, azért az mind teljesüljön, tehát azért van animált overlay-től elkezdve minden egyéb dolog. Mi van az autorán? Ha, azon. Én nem ne fosd össze magad, Boti, megmutatjuk a szép alertedet. Ja, igen. Ez muszáj voltam az autoránt basztatni. Tehát eddig ugye régebben teljesen más volt. Azt mondom, hogy viszonylag igénytelenebb is voltam magammal, meg mint a streammel, mint pedig hát ugye, mint a közösséggel. Aztán... Hát, hogy ott ki van törve egy ablak a bal szélső. Ki van? Ja. Ajtók is hiányoznak. Vagy ki van nyitva. Kocsi. Látom. De mondjuk én úgyis addig basztatlak még valami nem 100%-os, tehát... rám lőnek. Szólok. Csak rád, rám is jött, és hát már lém. Hát ez nagyon jó ház. Ó, ez itt van. Elég közel vannak. Látom. Én nem. Pingen. Elment jobbra, de valahol máshol is vannak szembe. Ketten mentek jobbra a sárgán. Ablak. Máshonnan is lőnek. Kaptam egy fejest. Áú! SKS! Látszik a fejlődés? Hát én azt gondolom, hogy... Tehát két év után... Néd! Tehát nem is két év... Ó, bozd meg! Nem ott kerestem. Megközelítőleg... Hát, lassan 4 év azért, tehát 19. Ja, tehát megközelítőleg 4 év. Én úgy gondolom, hogy amióta ugye... Kicsit keményebbre, vagy kicsit komolyabbra vettem ezt az egész dolgot. Ideje. Azért, hogy teljesen lefejlődjön ez az egész. Én úgy gondolom, hogy... Tehát az a logó, az a...
az a banner az, ami ott van, és most jelenleg a csatornát ékesíti és díszíti, az egy olyan jellegű fejlődés, ami... Tehát én úgy gondolom, hogy az már ugye magája a csatornája, a közösségé. És nem kell azon gondolkozzak, hogy most mi van, hogyha nem fog megtetszeni, vagy mi van akkor, hogyha éppenséggel most mást kéne választani, vagy koppintás, vagy stb., mert ezek teljesen egyedi, úgy, mint az emótok, amik készültek. Hát én erre mondtam neked azt, hogy egy jó dizájnt egyszer kell megvenni, és az örök. Igen. Tehát... Jelenállás szerint, hogy meglett ugye mint a design, mint minden. Én azt mondom, hogy semmiféleképpen előreláthatólag és későbbiekben sem szeretnék váltani semmit. Úgy össze lett pakolva és úgy meg lett csinálva, hogy én úgy gondolom, hogy nem szükséges. Hát aki az emotokat készíti, úgyis még világ a világ ezt fogja szerintem csinálni, mert azért... minőségben szerintem egyik legjobb a piacon, meg precizitásban is azért. Tehát ő biztos, hogy ezt fogja csinálni, tehát ha kell bővíteni, ugyanezek alapján meg fogja csinálni a többit is. Persze. Én ezért dolgozhatok vele. Tehát már ő két éve? Két éve csinálja szerintem. Mert azt hiszem az én setupom 2 éves. Ha jól emlékszem. Na merre ugorjunk? Dobjál valamit, hogy hova gondolod most. Na csak én nyomjak. Mit tudom én? Menjünk darálóba, San Martin? Mehetünk, én felülöm, de akkor gyors kör lesz. Jó van az. Nem igazán úgy nézett ki egyik körünk se eddig a kettőből, vagy áramból tudunk lőni. Az a lényeg. Közben megnéztem, 21-ben csináltattam az emotot, és már akkor pár éve csinálta a srác. Igen. Ui. Hinnye. Te mondtad, hogy ide jöjjünk. Menjünk máshova? Aha, forduljunk le. Én merre fordultál? Jobbra. Azt a mindenit. A fölött nem igen akarok átrepülni, de átfogok. Ja. Majd talattunk megy odara. Powerplantbe is mennek. Hát én kijövök ide. A templomhoz fognak felmenni, meg jobbra is vannak a városba, de... az a baj, hogy jobb ötletem nem lesz. Aztán visszafeljövök a hegyre. Jó. Mert így, hogy beugrottunk a kellős közepére, nem sok lehetőségünk van mozogni. Nem is értem, miért gondolod? Ma mindenhol vannak, bassz meg. De hogy vannak? Nem muszáj vagy shotit felvenni, még más nincs. Az, hogy egyenlőre, vagy még így a közeljövőben mikkel fogok, vagy fogunk játszani, nem tudom. Hát valószínűleg például... csak Fox, mert áprilistól. Nem biztos, hogy sokat leszek itt, úgyhogy... Hát igen. Kopasznak a beszól a meló. Na, megint kenti gyűjtés lesz. Reméljük, hogy ebbe a körbe hamarabb megy. És itt is van. Tessék csak mondani kell. Jó, hát igazából, ami most fog kelleni.
Az a tablet, és gírba akkor én meg vagyok. De fura. Én közben állítottam a beállításaimon, úgyhogy most egy fokkal tűrhetőbb lett a designe. De segne. Jaj. Jó, szerintem menjünk felfelé a hegyre, mielőtt utánunk jönnek a templomosok, meg bal oldalról ide érnek. Jó. Megnézem meg ezt a kis házat, azt a gó felfelé. Jó. Hát nem tudom, hogy áprilistól hogy lesz. Az baj, még én sem. De... Még beosztásom sincs, tehát annyira gáz egyébként ilyen téren, hogy közölték, hogy minden borul, de még nem tudjuk, hogy hogy borul. Azért ez kicsit nehézkes. Ha ugyanúgy borul, mint ahogy előtte volt, akkor két hét fixen kiesik egy hónapba, mert akkor két hétig biztos, hogy délutános vagyok, ami azt jelenti, hogy én este 10-kor végzek. Jó. Rajtunk kívül hallottam lépést. Jó óvatosan. Balról. Tehát ha úgy lesz, mint ahogy a társasztályunk dolgozik, akkor izétől vagyok. Tehát két hét délelőttben vagyok, két hétben meg izében vagyok, délutánban. Köszönöm. Találsz drónt, akkor sikítse. Neked kell valami? Hát... Nem igazán van még lőfegyver a kezembe. De már van egy SK-sam, úgyhogy már boldog legény vagyok. Hopp, 3-as táska. De jó valakinek. Kor 98. Na, lőnek megettünk. Fent lennének már itt a hegyen mellettünk. Nem tudom. Legyen abból az irányból jött a lövés. Szarházi büdös patkány. Hűnye. Melyik a... Mit képzelsz? Ja. Addig, míg a másiktól lopni tudod a kaját, baszol bejönni. Most megvergődsz az ajtóba. Húgyozni, szarni arra nincs eszed, de mástól megzabálni a kaját arra... Kutya szabályzás is megvolt. A kisvörös, most ugye anyám kergette be idáig, ezt baszta le. Kis kutya, és hát annyira nem is kicsi, mert már 9-10 éves kutya. És annyira nem figyel és annyira leszarja azt, hogy mondjuk másnak a kajája, hogy az akitának, kis majmomnak a kajáját ez zabálja, és utána megvergődik, hogyha nincsen előtte kaja. Wow. Megnéztem, a hegyen van a fölöttünk valaki, de mögöttünk lesznek, úgyhogy visszaküldhetem a drónt, faszom. Kocsi. Jármű.
6. Jó, akkor dead mindkettő. Meghozták a fat lootot. Hát igen, pont ugyanezt. Fiti-feti. Én ezért szeretem azért mutantot. Közelre távolra, jó? Jön a röpcsi. Jaj. Ezt véletlen se akarna felmászni egyébként? Bagos csoda. Köszönöm szépen. Finnyi. Tehát... Na jó, akkor nem megyünk fel szorokra. Amit még ugye... probléma előtt elkezdtem. Vagy meg ugye mondtad te is, hogy... április környékén változik. Nem tudni, hogy egyelőre mit szeretnénk, vagy szeretnék. Mindenképp szeretnék ugyanúgy áprilisban is streamelni. Egyenlőre, ami... hát igen, netces, az május, illetve június. Ugyanúgy lesz stream, csak sokkal kevesebb. Már maradjunk annyiba, hogy... az érettségi most egy picit fontosabb lesz abban a két hónapban. Ját a drónozol közben? Mhm. Már érdekelt, hogy mi volt ez a bombázás mögöttünk. Megnézem azt, hogy merre mehetnénk lootolni, de konkrétan csak a város van már előttünk. De jó. Te elválasztottál a helyet. Ki volt ez a köcsög? Hogy állsz fegyverekkel? Karb, meg M416. Hát ide tudunk előre jönni. Jó. Itt van több épület, az kifújt. Hál' Istennek azt merem mondani, hogy... ha túl leszünk... az érettségén... akkor már a legnagyobb kő le is fog esni a szívemről. Aztán picit addigra hátra visszanő a csatorna. Igazából ez mind az aktivitástól függ. Tehát mennyire folytatom ezt az aktivitást. Kell tartani egy menetrendet, aztán lehet számolni a csatornába, hogy hogy lesz streamek, hogy nem. Igen, tehát... sárkány repülő fönn a levegőbe. Látom. És benne vagyunk a körbe is. 8 rockup, ezt átveszem. Általában a csatornák legtöbbje ott halál, hogy... hiába streamel, de nem rendszeresen és nem kiszámítható, ahogy. Jármi? Hallom. Érettség után mik a tervek? Hát nálam még úgy van, hogy én maradok egy évet. Jelenleg van még egy drón tablet. Technikus évem, mert azzal megkapom még azokat a pluszokat, amik szükséges ugye a szakmai technikum, stb. Ilyeneket. Mert ezt későbbiekben, hogyha, tehát most egy technikumba járok, és későbbiekben igazából ezt OK-s képzésként pénzért tudnám elvégezni, így igazából teljesen pozitívan állok ez az egész dologhoz.
Mert hogyha most azt az egy évet le is tudom, és mondjuk időközben mondjuk más dolgot szeretek, meg mindig ugyanúgy ott van, hogy ott egy papír, amivel ugyanúgy el tudok helyezkedni. Nyilván most egyelőre úgy érzem, hogy tehát ez az a szakma, amivel én ugye úgymond szeretnék is foglalkozni, nem tudom, hogy meddig például. Még mindig arról lőnek, amerről jöttünk amúgy. De jó. Player. Hol? Jön felénk. Itt jön az úton. Hol nem látok rá, bazdmeg. Majd, hogy a csodába. Egyedül van. Ingen volt utoljára. Itt fut, lent. Közel. Itt van. Fut vissza. Fut elfelé. Ilyen körbe, kint, kerítésen kívül. Tégla? Nem, most lemegy. Nem tudok tegelni, lefeküdt. Ott van. Ott fekszik. Jön visszafelé. Bal szél. Kerítés mentén épület. Bement abba. Még mindig bent van. Kijött. Megy elfelé. Pingen van. Pingtől balra van. Heal-el. És pingtől balra áll. Pingen van. Halt. Szép. Hasznos ez a drón. Nem úgy. Tisztán a siege-be érzem magam vele. Az a baj, hogy nem tudod nézni ilyenkor, tehát... Menő lenne pedig. Na, ezt kizártam magam. Közben visszajöttem ide. Ja, látom. Az a baj, addig nem akarok neki indulni, ameddig nem tudjuk, hogy merre szűkül. Hát igen. Játékok terén mire lehet számítani? Hát, fiam, most igazából az első körökben úgy gondolom, hogy folytatni dolgokat, hogy Siege az mindenképp. Ha nem is mind main játék, nem kell sehova menjünk. Nem is mind main játék, de én úgy gondolom, hogy ugyanúgy ez menni fog. PUBG igazából egyenlőre nem tudom, kis vegyes, közömbös érzéseim vannak felé. Nyilván. Szinte majdnem minden shooter game-mel amúgy élvezett játszani, mert én élvezem őket.
És mi az a játék, ami nem lesz? Ami nem lesz? És eddig volt. Az RP-t zárunk ki, teljes mértékig. Fontos téma ez is. Igen, tehát jelen állás szerint a streamek közül az RP-t. Ott van player. Az az ott. Onnan fognak jönni ketten. Jó. Tehát az RP-t én azt teljes mértékig kizárom, úgymond az egész streamből. Ennek igazából... Pitek el a csávó. Mi? Csak mondom, hogy már itt tart. De jó. Vagy bringával van. Puhannak örülök. Annyira nem tetszett akkor az RP. Én igazából magát az okot... Nem, gyalog van, bazd meg. Mindjárt rá fogsz látni. Másik autóval jön mögötte. Kilépek a drónból. Kapott egyet. Knock. Jó. Egy az a társa is lesz. Igen. De visszanézek a drónba. Aha, ott a társa. Azt a púrőr. Igen, éreztem. Tehát az oka igazából roppant egyszerű. Az RP-t, akik, tehát ugye, ha RP-t streamelsz, RP közösség fog csak érkezni, és azok az emberek, ha mondjuk más streamelsz, nem nagyon csipázzák, és nem tudom, annyira, azt a mindenit. Sirály, köszönöm szépen a bitet. Hello, hello. Ingen van mind a kettő. Igen. Az egyik nokkos. Nem most eltűntök. Szomba. Ah, nem, most ott vannak megint bingen. Az egyik kerülni fog. Ő itt jön fel, a másik a sárga felé van. Itt fog feljönni. Már fent van. Nok. Szép társa is itt jön. Sárga? Ott szedi a társát. Aha, ott szedi. Jó. Ennyi knokkot te. Még mindig narancsom van. Felszedte, most mennek lefelé. Kerül az egyik jobbra, ő ott megy hátra. Igen. A másik az visszament a bugihoz. Elment a bugiér, most találkoznak hátul. Most itt vannak. Mennek balra elfelé. Nyugszik, fekszik, nem beszél. Egyelőre arra mennek. Jó, viszont mennünk. Ott vannak le. Erre, mert balra is lőttek. De jó. Előttől indulunk. Rácok, ők ott mennek lent. Balra figyelj, mert karos van valahol. De jó. De nem látom. Most menjünk. Visszahívom a drónt. Az a legegyszerűbb, ha visszahívom. Ó, gett. Mág... Nagyon-nagyon sokszor én úgy érzem egyébként az RP streameket, hogy kicsit közömbös maga ez az egész. Most csak, hogy így... Kisvácsám, olyan szinten már nem fogjuk, tehát nem tudod azt pontosan, mikor fogsz kivel beszélni. Meg nem is tudsz olyan emberrel, akivel mondjuk pont éppen szeretnél, olyan emberrel is beszélsz, akivel éppen nincsen kedved, és... Meg az RP világban is sok problémát szül, ha valaki streamel, azért ezt tudjuk hozzá. Igen.
Tehát az RP részében ugye ez viszonylag valamilyen szinten egy védelem is ugye, mint az RP-re, mert nem az van, hogy minden második fél órában vagy fél órában szükséges admint hívni, mert mondjuk valaki valamit csinál, hanem ténylegesen élvezhetőbb. Valahol ott vannak szerintem. Igen. Olyan szempontból, hogy nyilván ez mind a frakciónak mondjuk, vagy frakcióknak mondjuk, hogy annyiból élvezhetőbb ez az egész dolog, hogy nincsen az a forrás gyanú, hogy mondjuk valaki MG-zik, hogyha mondjuk valahova mész. Mert azért előfordulgat, és akárki akármit mondhat, hogy ha meghal, ha nem hal meg, de egy adott RP szituációban már ott van fönt. Nyitott. Clear-nek tűnik a ház. Ugye felküldöm a drónt, azt majd szétnézek meg. Jaj. Drónozni akartam. Ott störtem. Semmi baj. Jobbra van egy M24, ez biztos. Nem látom, hogy hol. Bejöttem a lakácsba. Itt van kint előttünk, M24-je. Megyek. Nagyon nyíltan van egy fa mögött áll konkrétan. És mi tudjuk lőni innen oldalról. Lő befelé Haciendába. Kettő. Csak nem mozogna. Jó, egy knock. Szedi. Haltak. Biztos, hogy nem szedi. Mind a kettő halt. Kilőttem a csávót, úgyhogy biztos voltam benne, hogy nem fogja szedni. Szerintem egy pillanat, mert a drónt közelebb kell hoznom. Mert a drón support sajnos kell. Egész jó. A drón support? Uh-huh. Oda megyek a két dúdhoz. 8 oroszkóp. Igen. Painkiller. M24 volt, jól hallottam. Még pillanat. M24-es. Igen. Van itt egy háromszoros táska, azt belopom. Meg egy kar. Közben bejövök a körbe. Egyelőre nem láttam senkit mozogni kint. Valaki bent lő még Haciendám. A rét fele nézzel. Tehát a... Ott, nézd, ott van fent a tetőn a srác. Ott. Hol? Narancson. Valóban. A sárga pingeden. Tetőn. Lebukott, de nem knock. Balrább van a tetőn. Nem dugja ki a fejét. De. Kapta. Szép. Szóval mennünk kéne, mert 40 szak. Csak nyílt terep, tehát... Hát próbálj meg elindulni. A drónt bevittem, hogy ne legyen kint a kékbe.
Nem. Nem. Nagyon nyílt. Az baj, nem tudsz valamit csinálni. Balról is. Kaptam. Nem is. Ott vannak. Várjál, mert hílelek. Elébe balról lő. Nem jó. Nem 24 szembe. Raptár. Négy. Burst ételek. Nagyon nyíltra szűkült. Há, igen. Viszont jó az a drónos taxam úgy. Aha. Sokkal rosszabbra számítottam. Nagy sztrány. Ott lehetett volna szebb is, hogyha nem oda szűkül rá. Hát az a baj, így rétre szűkült, tehát mindenki kint volt a réten, mi két irányból kaptuk, mert hát természetesen pont nekünk nem volt fedezék. Igen. Jó van az, nem baszik sokat. Ez a minimap. Hú, nem szeretem azt a pályát. Mi ezen az én mappon a srácokkal ezért nyomtunk. Mit? Tréninget. Tehát 2v2-ztünk, dúztunk. Ezen a pályán nem igazán van loot. Hát pont azért. Tehát tudod, ez a barátéző dú. Hát csak 60 emberre be az meg azért, az... El van focilapta. Piff. Ugye megy a passz? Hol vagy? Megötted. Ja. Jaj. Hülyeség fájna. Ja, már mind a ketten sikítanánk. Na, valahova ide kéne kiugrani, hát ha olyan messzire nem jönnek. Kargóba. Oda fognak a legtöbben. Hát de most hova mész be azon? Máshova nem igazán tudsz. Valami pucér csajjön mellettem. Ó, retek sokan, viszont oda nem jönnek bentre, nézd. De, oda is. Ide mindenhova mennek. Egyéb. Alá jönnek, nem a kargóra. Kargóra nem jön senki? Lesz a nagy tájékozódó képességű emberek. Hova mehetnek az emberek, mi? Uh-huh. Nem néztem, már nagyon mindenki kargó felé indult. Pucér csaj viszont elég közel. Droppolt le. A hegygerincel lesznek mellettünk. A narancs felé. Viszont itt nem merem bevállalni a drónos taxot ilyen kis pályán. Ja. Itt AR csipa, aztán kész. Hát mivel nincs más, marad az AK. Azt is figyeld viszont, hogy... Nem lesz más, csak háromszoros. Azt vágom.
Találtam AK helyett fegyvert. Már most örülök. Igyak már egy kicsit. Rád fér. Ja. Pillanat. Pálinkát lehúzhatnál kedvemért, Rémi? Igen, mert miért megtiltottam neked az ivászatot. Milyen szemét vagy? Pedig olyan cseresznyi pálinka van itthon. Azt majd megbeszéljük. Lehetséges, mégis van arra lehetőség. A kurva életbe. Köszönöm szépen fazmó. A hangot. Mit ő fosol, nem is fazmózunk. Lehet, de nem szeretem ezt a hangot attól még. Össze-vissza rossz, szart. Rossz lelki ismeret, mondtam én már. Már rossz lelki ismeret az. Én is elsikkasztom a stream bevételedet is, értem. Azt mind. Azt a mindenit. Hát uram, te nem leszel gazdag. Érve csirkék, itt az Isten! Köszönöm szépen a hangot. Micsoda? Már az vagyok, már elsikasztottam. Ja. Valami csipa, mipa nincs? Hát látod. Én élem ezt az észt, de ez az egy darab azért, ez kicsit kevés. Hülye vagy, MP5K. Az mindennél jobb. Sirály kiéli a vágyait. És akkor most mondhatnám, hogy sirályok ezek a hangalertek. Mindenit. Na jó, hát... mivel nem találtam fegyvert, azért felveszem a taktikai packet. Ezt marad az nálam. Mennünk el. Én az a rák. Van 11 ezer pontod? Igen. Nekem csak 7 ezer van. Csóró vagyok. Oly, de látom fent a hegytetőn, bazd meg. Így more. Jó, hát akkor boostolunk. Na szép. Ha még nem említettük volna, Kopasz vállal boostot. Ez az. Megcsíp a körhe. Engem már csíp, azért boostoltam be magam. Adrenalin. Lehet is. Becsattintottam egy painkillert. Főleg mivel pucér nénit láttam a hely tetején, úgyhogy... Jó, kell nekem egy red dot. Nekem 2 x-em van. Örülnék valami DMR-nek is egyébként az AR mellé. Scar? Az AR. Jó van. Ó, itt van Károlyunk. Igen. Aha. Karcsika. Karcsi. Aha. 3x-el. Nice. Jó étvágyat. Jó, de most úgy érzem, hogy a quick magek jobban járnak. Leszarom, hogy 40 lőszerem legyen. Megváltás. Mögöttünk lőnek. Kéne mennünk befelé. Ne szoruljunk ki a szélére. Annyira. Mármint a körnek a szélére. Az, hogy tengerparton vagyunk, az annyira nem zavar. A tabújutalom mit akar? Azt hiszem beleírtam, de lényegében benne csak... Van. Szimplán az, hogy megtiltatod azt, hogy egy adott időintervallumig én egy szót kimondjak. Tehát nem mondhatja ki egy krumpli. Például. Pedig az. De most késő este nem merem azt mondani neked, hogy még bírnám is tartani, úgyhogy esélytelen lenne azért elpatni. Hogy azért pazarolja.
más nem visszaadjuk a pénzt. Legjobb. Vissza lehet egyébként. Nincs mit. Ma fogadtam el egy csomó izélet. Igen, azt én is néztem, hogy amúgy meg kellett volna csinálnom. Mert egy megcsináltam, elfogadtam. Köszönöm. Azt ami vágott, hogy ezekbe az iglukba be tudsz menni, hogyha van sticky. Amúgy is. Hát a lenti részére. Ezt nem. Tehát amelyiknek van itt egy ilyen. Bejössz. Van a seggemen porn. Mindjárt megmutatom. A Nokiát már megint becsörgetted. Ha ide lejössz, akkor itt is van loot. Meg loot is. Azért hármas már én csak elviszem. I'm in danger! Így is van. I'm in danger. Köszönöm szépen a hangot. Én azt a hangot váltanám ki, hogy állatok. Azt nem tudom, hogy benne van-e. Nincs sajnos. Állatok! Genyó körön kívülre vinne. Menjünk vissza. Itt van egy extended pick meg. Elviszi. Ez meg mi volt? Ez a I'm in danger? Nem, szerintem az állatok. Szerintem azt nem tudja, hogy mi volt az állatok. Pedig az egy nagy mém. Nem, szerintem az I'm in danger-re gondol. Bár mindjárt megtudhatjuk. Főtudósítónktól, Sirálytól. Jó. I'm in danger. Az egyik siege be volt benne, amikor próbáltak volna rómolni. És minden ráérkezett, tehát gondolok itt arra, hogy különböző gadgetek, amivel be tudták spotolni. És akkor az I'm in danger az így erre jött. És ő egy kis jó pofa, kis aranyos cuki. Annyira nem ijeszt meg ezért. Úgy tök jó. Nem a lófasz, nem? Nem, ez a fazmóztunk, azt is nyomgattuk. Mikor nyomtad a fazmót? Mintha ránk lőnének. Igen. Júj, nem, rám lőnének. Na ő mellém lőttek, de elfutottam. Hún vagy paraszt. Ott vannak a parasztok. Jó, hát én majd ilyen picsa védésre vagyok maximum alkalmas, mert... Se szkópom, semmi olyasmi. Nem szeretnék velük harcolni, mert jobb spotjuk van. Hát igen, a fazmó hang az megesz engem. Tehát az... legrosszabb dolog, amit én kívánhatok. Öt feliratkozó és fazmó stream indulja mi? Mi? Ha 5 szab ebbe a streambe összejön, akkor hónapra rábeszéljük botit egy fazmóra. Akkor muszáj leszek letölteni. Ja, valamit azt mondtam, hogy nincs meg, ugye? Milyen jó, csak 1000-es. Megvan a mód. Ja, fazmó hang. Hát, én annyira nem örülök. De nyilván úgy akartam, hogy mint a bitekért lévő hangok, mint pedig a... tehát a pontokért lévő hangok. Én ráfutok. Nagy a faszom. Messzebb volt, még egy dombol arrébb. Pingeden. Hogy most azért ne legyen hű de drága. De... mégis azért... Mögöttünk! Fordulok vissza.
Rohadjak, meg nem látom. Látom. Ő marad a fáj. Búztolok egyet. Ezek nem tudnak lőni. Egy knock. Egy halt. Fölötted is van. Tudom. Tudom menni a partra. Nem látom. Itt volt, ház. Pingemem. Ő már tovább fut. Ja, mit volt fent? Azt kerestem, hogy hol van. Na hallottam, felettem, mondom, ha lejjebb fordulok, akkor az úszó lesz. Ben van a forti? Bent, igen. Na, hát akkor ezt az, azzal a lelendülettel, hogy ki is veszünk. Dehogy is. De. $50 Fortnite stream. Aha, persze. Csak azért is beküldeném, csak mondom. Biztos nem. Megnézem, hogy kivel Fortnite azon. Hál' Istennek, Piki szerintem nem lett benne az ilyenbe. Annak bónusz Victory dance. Ennyi. Jaj, várjál. Nekem van egy Fortnite winem már, úgyhogy... Csak úgy mondom. Ja, jó. Első match win, le is töröltem. Ezt a játékot úgy gondoltad, már ki is játszottad. Így igaz. Egyszer rábeszéltek, levináltunk és kiléptünk. Ja, hogy ezt meg étem. Tehát ez még nincs meg. Osi. Hülye lennék kiváltani az én nem is. Asszem. Rendesen rosszul érezném. Ó, amikor Anno Strike Raver. Vikendi. Rávette arra, hogy... Na? Van egy kis kedved Fortnite-ozni? Van. Ó, mondom. Legyen. Amit a mondjak, a botkörökben egy egész jó voltunk amúgy. Kokós lett az orrod. Milyen? Kokós. Fehér. Ja. Megfejgáltam az orrodot. Képzeld el, a rasztot vágod, mint játék. Ja. Repülő drón, meg kamera, meg ilyenek jönnek be, most néztem a izét. Igen. Feldobta. Aha. Az a baj, ahhoz 3 élet is kevés az a játékhoz. Jobban elviszi az életet, mint a Daisy, mert ott alapból romlanak a izék. Az épületek minden hülyeség. Nem rasztoznék amúgy. Gyere, építsünk tornyok. Oksa. Jó game amúgy. Craftolt fegyverekkel, amit tegyem. Jaj, nem a... Ez a Fortira mondta. Ja? Yeah. Azt mondta, hogy nem rasztozna. Rasta semmiképp. Tehát Jó cucc amúgy. Csak két élet kell hozzá. Tehát konkrétan a Daisy még azt mondott, hogy oké, okay, csak elmész Daisy-zni, tök jó. Ha lenne szerver, ami normális, igen. Igen. Tehát ami normális szerver, és mondjuk nem abból áll, hogy havonta megy a vibe, meg mindenki fat looton ül. Mit szólsz a pinghez? Tökéletes. Nem látom. Most már látom. Azt mondja, Rust nem de Forti bármikor. Rábeszéljük majd Botit egy jó Forti streamre. Mondtam, ugyanitt $5 egy szó. Hát csak ennyi múlik, én begiftelem. Hülye. Rust elviszi egy életidő, mint egy WoW karaktert maxra húzni. Ez is igaz. Amúgy... Az a baj, a Rust az nagyon időigényes, öltem abba is időt, de... Megmondom az őszintét, hogy annó... Jaj. Tehát nagyon gondolkoztam benne egy időben, hogy amúgy tök jó lenne beülni vovozni, de... Rájöttem arra, hogy... Annyira még sincs kedvem. Hát nekem meg nem is igazán jönnek be a WoW stílusú játékok, tehát nekem az már az a nagyon véges, hogy...
Valahogy már nem. Nem tudnám felvenni vele ezért a ritmust a bobba. A hegyig megyünk amúgy? Elvileg be van pingelve az épület, ahova megyünk. Jó van. Elvileg már zöldbe van valamennyire. Bár környékünkön nem látok igazán embert, úgyhogy... Maradjuk a jó öreg Minecraft-t. Így is van. Na, az, ami nekem mindig is kimaradt az életemből. Hogyhogy? Sose kellett úgy, mit tudom, nem vett rá senki, meg nem is nagyon érdekelt, úgyhogy így az nekem kimaradt. Hát akkor itt a remek alkalom. Jövő héten no, Minecraft stream. No. No. De hogy nem? Én tök elégedett voltam múltkor magammal, megnéztem Nessai-nek a végigjátszását, megölt az Ender Dragont, és így pont elég volt. Amúgy. Nyilván. Na, hát távolabbra terveztem egyébként menni, de mivel nem jött ide senki, szerintem szálljunk. Nem bőven jó. Mi annó, hát ugye Sirály, ő azért viszonylag 8-9 éves barátságomnak a egyik embergéje. És hát én még úgy vele ismerkedtem meg nagyon ugye a Minecraft világával, mint szerverek közösségében, meg mindenben. Én például nála, vagy vele tanultam meg szervert fejleszteni. Engem annyira úgy sose vonzott, hogy most akkor leüljek. Nézegettem a izéket, hogy lehet nem minden restonos szerkezeteket csinálni. Az mondjuk ilyen logikailag még érdekes is lehet, de úgy kifejezetten további részben nem nagyon mozgat a játék. Azaz, Kori. Azaz. Olyan dílbe simán. Hát, ha kigyűjtik. Nem kell kigyűjteni, akkor megyek veled Minecraftozni, ha te jössz fortizni. Mármint, hogyha te jönnél fortizni. Veled? Ha az a tét, hogy igen, simán. Geci. Minden hülyeségre rávehető vagyok, mondtam már. Nosza, minek ellenségek, ha vannak barátok, ugye? Sőt, bozom, mert az első szervereimnél ott volt, még kb. 16-ban vagy, hogy régebb... Hú, valahol ott körül egyébként. Nagyjából valahol ott környékén kezdődött el ez az egész, ahogy úgy érdeklődtem a Minecraft világa iránt. Aztán... Ugye találkoztam Sirállyal. Aztán egyébként egész faszán összeállítottuk itt a dolgokat. Hát most mondtam volna valamit, de nem akarlak megbántani. Hülye. Na jó, mégis kimondom, a Sirály hogy bírt ki téged ennyi időn keresztül. Amúgy meglepően jó, mód jó. Hát nem is az abba kételkedek, hogy ő milyen. Nem abba, hogy te, tehát. Nem, hát nyilván azért nagyon-nagyon... Nagyon-nagyon... Nem... Elgondolkoztam, hogy na most akkor felvesszük itt a izét, a crossbow-t. Na jó, hát én megint leállok a izéről a távolsági dolgokról. Kéne találnom egy mutantot. Ha, van. Mert találtam tablettát. Meg egy termászkópot. MK12-t azt dobjuk. Helyettem marad így. Egész jó konfigus lett belőled, idézem abba, hogy magyarosítani, ezt talál ki egy szöveget, de a konfig felé nézem. Csak mondom, hogy úgy tanultam meg fejleszteni, konfigolni, későbbiekben scripteket írni, hogy Sirály elmondta nekem, hogy egyébként van egy tök fasz a toolboxa, egy config fájla, amit egyébként, hogyha megnyitsz, akkor kurva jó vagy.
Na hát sikerült egyből a... Tehát a Java kódot megnyitnom az izé helyett. Mellékesen. És így nézem, hogy... Hogy ez engem nem lepett meg. Tehát és így néztem, hogy mondom, ez mi a faszom? Tehát így néztem, hogy mondom, ez egy picit kínai, de semmi baj. Aztán, hát mondta, hogy mi a faszt nézek. Frissítsek rá az oldalra, és akkor így nézem, mondom, jaj, a Jason fight néztem. Nem pedig a config pont emelt. Lényegében. Közben elindulok be a körbe. Hmm. Kent itt szájtot keresek meg én. Kicsit sok nálam a felesleges gír. Mm, ja. Hozzáteszem, most jutott eszembe. Tudod, ezt megemlítettem, hogy készítettek ez egy szervert. Daisybe RP szervert. Igen. Néztem streameket, hogy... Tehát Mizu. Megnéztem a weboldalt, minden ilyesmi. Hát... Adjuk. Nem tudom, nem... Bombedve. Weekending. Mi? Hát konkrétan az volt kint jobb felül, hogy a medve megölte a playert. Az baj. Tehát, csak bocs, hogy belevágtam a témába, csak így jobb felül így megláttam, hogy bear kill, és akkor így, hűha. Az baj, jó baj. Igen, tehát RP, igen. Tehát Daisyben megcsinálták a magyar első RP szerverét, hát... Bazz, meg itt a medve. Menj már, Gec! Mi? Most jeges medve, menj a faszomba! Kurva élet! Mi? Hol? Mi a faszom van a hóba? Hol? Itt balra tőlünk, a vízesésnél. Mi van? Mutam el! Ne légy, Geci! Hát itt van, balra menjél közelebb, simogasd meg! Hú, de beszartam, Geci. Ott van lent. Júj! Az meg kitárasztom a fegyvert, azt nem halt meg. Mi a fasz? Mintha jönne felénk. Tehát döntött őt az esek egy redjelvet megnyitott. Helyes, menekülj. Szerintem ő nem igen, menekül. Igen, visszajön, igen. Jó, hagyjuk a faszomba. Pahasz meg. Zserfep megnyitott egy szolgás felszerkesztő programmal, ami tele volt kínai karakterrel. Igen, ez voltam én. Miért nem lepez meg? Mi a fa? Ott van a másik. Igen, őt láttam meg, elsőnek. Nem szeretem ezt a weekendit. Na, de legalább tudjuk, hogy... Nekem csak azt tűnt fel a kill feedbe, hogy medve kill, és így mondom, mi a fasz? Ja, van egy tábla, itt a mögöttem, hogy vigyázz medve. Ja, jó. Most... Kokai bedve, igaz, hogy ez fekete bedve, de mindegy. Hát igen. Ez... Igen, több tábla is van, hogy vigyázz medve. Titanic Industries. Iha. Ez itt mind a nagy fat loot. Tele? Hű, hát azért... Ide be lehet menni? Be. Aha. Van bent hószán, hülye vagy? Unable to open door. Mi? Ja, a kulcs kell hozzá. Fuck. Ja, ide kell az ilyen blúcsipes kártya. Tudod, mikor sírnék nagyot? Ha idáig követne a maci. Ebbe a játékba? Akármi lehet. Annyi, most többet kell használni a szkópomat, mert azért a termászkóp az csak termászkóp. Hm.
Milyen árnyékot láttam. Érdekes. Hmm. Beaver, beer. Jé, még az autókat is milyen jól látni a termába. Ott van valami. Ott a távába. Ó. Oh. Hát abban meg nem mondtam volna a termálkép alapja, hogy ez Dacia. Úgy nézett ki, mint egy kopasz szar. Ó, ott a Duster. Szerintem most csak egy ilyen. 1000 éves Dacia. Nem tereprárós. Nem tereprárós. De ja, amúgy sok minden megfordult, úgymond. Hol pozitív, hol negatívan egyébként az életemben. A fejlesztés egyébként ilyen volt. Egy ilyen kicsit közömbös. Mindig csak a kifogások? Nem, amúgy, tehát jó volt, de... Hát azért igencsak meg tudott hürdetni egy-két dolog. Az is autó. Hú, mennyire nem lehet megmondani egy-két termálképről, hogy az mi. Wolfhagen, azaz. Hoppá. Ugye nincs helyem. Kell a neked? Előfertő. Van nekem igen. Micsoda? Supressor. Nem. Nekem küld. Nekem van sisakjavító kitem is, képzeld már. Ja. Meg van ilyen új ízém, deployable shieldem. Azt nem hiszem amúgy. Jó cucc. Na én viszont megyek. Kellemes estét mindenkinek. Hello. Kellemes szép estét. Hello. Álmodj Boti hangjával szépeket. Nintendo reklám most komolyan, Boti. De jó. Ez a baj, hogy... Mindegy. Kopasz, vagy a Sirály visszatér egyébként. Elmondom, de... Én teljes mértékig kizártam a reklámok lehetőségét, de vannak alapreklámok. A reklám az mindig lesz. Igen. Kivéve nekem. Mm-hmm. Hát, majd ha átjut az adblockon, meg a Twitch Prime-on. És csak azért raktam fel az adblockot, mert Twitch Prime-mal ugyanúgy kapom a reklámot, meg a subbal is. Tehát bármilyen Twitch előfizetésem van, ugyanúgy... Mint ha közelítene valami. Igen, hallom. Ott megy. Valaki most elborult. Meg is haltak szerintem. Nem. Ott futnak tovább. Ide nézett. Ketten vannak. Nagyon érzem magamba a cheat. Jaj, nem te lősz így vagy, de? De. Hova? Én látom őket a fűbe. De most már befutottak a házba. Ezt a reklámot nem sajnos. Ott volt. Tehát pont mondani akartam. Nyilván megkaptad a reklámot és közben nem hallod. Hogy... tehát én amennyire lehet ugye teljes mértékig kinyomtam a... Felküldöm a drónt egy pillanat. Sőn. Tehát én teljesen kinyomtam a reklámok lehetőségét. De teljesen nem lehet kioffolni sajnos. Én lennék a legboldogabb ember.
Ott van kint. Bejött középre. Pingem van. Jó, fenn vagyok itt az ilyen dombvidéken. Én is itt vagyok fent. Három blokkolón és keresztül hasított, az vagyok baj. Kopasz? Van ilyen a játékban, mióta? Hagyjál már béké, hát nem látod, hogy jön ez a szar. Lepád fülét, hol vagy? Ő lát, én eljönnék a helyedbe onnan. Mondjunk befelé a gecibe. Ja, csak így, fél HP mínusz. Jó van. Au, au. Ja, ezé, snowstorm, nem is tornádó. Az baj. Legalább befagy a picsám tőle. Lassabb leszel, nem fogsz olyan messzire ellátni, stb. Úgyis thermal vision ezek, úgyhogy ezzelból az mindegy. Fázni nem hiszem, hogy megfázol, azt a fagyba fogsz meghalni, de... Annyira nem próbálnám ki amúgy. Hát most van jobb lehetőség? Nem, sajnos. Jaj. Most el is tűnt. Mert az operára is felkészült, mert még ordít a reklám, addig a streamet ki tudtam tenni picture in the picture mode-ba. És hallgattam úgy a streamet rajtam, de nem fog ki a Twitch. Ennyi. Na bazd meg. Ennyi volt a Snowstorm? Így? Mondtam, én Brave-et használok, meg van valami egy adblock plusz, ami előfizus, azon nem jön át semmi amúgy. Energizek egyet, hátba mindjárt ránk jönnek. Még nem látom őket. Semmi hőjelet nem látok. Hm. Mindjárt ide jönne Maci Laci. Itt még nem volt tábla, hogy lehetnek. Lehet, mert út közben megették. Ott van két hője. Egy pillanatra láttam csak én is. Telébe pingen voltak. Kérdés, kopasz. Nem, az sem ment át. Ezt Boti tudja is igazolni, mert amikor azt használtam a Valfek Tarkov versenyénél a közvetítésnél, akkor azon se jött bereklám, csak mikor baszott normálisan működni és elindulni. És elvileg minden böngészővel kompatibilis egyébként, és nem akarok hülyeséget mondani, de azt hiszem 15 dollár volt. Pár hónapra, mert akciós is volt ráadásul. Ja, ott futnak lent, ketten. Nem látom őket, ja, de látom őket. Ott vannak, fut lefelé az egyik. Hát, de ügyes vagyok. Gyere már, hogy te kék. Megcsípi a segged mindjárt. Valamilyen metódust kellett találnom, ami programokat is tud fogni, és ez a program a programokon belüli reklámokat is fogja. Tehát tegyük fel, az OBS-be kipop-appolom a... vagy belehúzom a streameket, a Twitch streameket a Twitch linkeken át API-val, és azoknak a reklámját is meg tudja fogni. Jó. Micsoda, domb halt, knokkos a domb szaladj rá. Há, ez az. Ez itt van alattunk. Igen, nem látok hőjelet. Ott látok szembe egyedül hőjelet.
Ezzel még a fákon is átlátok és úgy csináltak hővél. Egy nok. Pal mögött. Lász meg. De ez nem a társa volt, mert nem esett össze a killes. A kurva életbe. Fal mentén ugyanúgy jobb szélen. Bement ház. Fekszek. Ecsapot. Ja. A hó is kapta. Very interesting. Hát... mintha jönne erre valami. Vagy megy. Na, megjövítem most is a komad gyorsan. Nem, menjön a kör. Na, azt javítsd. De az 3 szek. Kész. Fullos is is a kom. Na jó, akkor adrenalizunk, mert... a medkit túl sokáig tart. Ott van valami. Akkor az player volt, jó? Sárga pingnél volt egy dude. Knockos lett, nem általam. Narancsról is rám lőttek. Jobban végig tisztem, addig ellátok. Ott ül fent. Mi? Ki? Player. Narancson. Ott a házba bent. Nézd ki az ablakon. De jó, hogy ilyeneket átlátsz. A termál. Jövök előrébb. Ez hol van, bazd meg? Lő a semmi. Látom, bazd meg. Fekszik a fűbe előttünk. Termálnak mutatnia kéne, és nem látszok benne. Szép. Nem látszott a termálba, bazd meg. Jó, viszont a termált az visszadom. Csak négyes. Az nem baj. Nagyon hasznos kis cumó amúgy. Ó, hát akkor a mapra meg már nem is kell 8-szoros. Okos a hó. Kösz már. Köszönöm szépen a klippet. Hát az ott van bennem. Ilyen pixeles? Mhm. Azt a mindegy. Hát bazd meg, de ha működik, szarok érre. Tarkovban is ilyen a flip jobbra. Az autó. Semmi baj. Balra. Lejjebb. Jobbra? Ott. Wow. Megnéztem. Az autót akartad ellőni. Igen, megnéztem magamnak. Mire betájoltad, addigra ő is meglátott. Meg. Megnézett magának. Azt mondja, mind a 104 damage az enyém. Én nem tudom, hogy van termál a játékban, de jó cuccam úgy. Hát reméljük nem weekendit kapok. Érdekes, most simán bedobta a klippet. Fura. Igen? Aha.
Mindegy, írtam a srácnak, hogy volt megint vele is, úgyhogy nézem már. Nice. Júj, már megint mire már? Hát. Hát körülbelül egyébként igen. Te átlátsz vele az összes lomkoronától elkezdve mindenen, tehát ilyen több kilométerről kiszúrod az enemit. Még ha nem is rendereli ki neked, akkor is látod, hogy ott van konkrétan. Mert mozog a fény. Bassza. Nem baj. Mondjuk ezt egy M24-re rárakni azért az úgy erős. Tehát... Termászkóp egyenlő X-ray-t. Egy AVM-re, ami ez egy szupresszoros. Gatya. Oda lentre, ahova jelöltem. Szűken pont bele a félugrásba. Mit jelöltél? Ja? Marit. Mehet. Mert hiába te vagy a főnök, érted, nem intézed itt a dolgokat. Hát látod. Nem kezdesz fáradni. Amúgy kevésbé, mint az én a Siege-nél. Ezt nem is tudom úgy komolyan venni, mint a Siege-et. Az túlságosan kiégeti az agyamat. Nem is értem, miért mondasz ilyet. Hiába speedhackelt az előző csávó, és láttad volna bazen, csak azt néztem a drónba, hogy úgy cikázott, mint helyzével menne rakétával. Vassza. Azért mondtam, hogy bicikli, mert ugye szemből jött, és hát nem lehet, hogy biciklibe jön, elfordult oldalra, azt látom, hogy ezért gyalog jön. Nem az úgy komoly. Lehet, hogy az út mentén érdemes lesz nézni egy autót, azt hozzá gyorsabban lejutunk. Uh-huh. Ugye a lejjebb szállnak, azt kerítek valami autót. Hát, ha azt a levegőből is kirendereli. Nem mindig. Nem mindig az a baj. Hát, az a baj, ez nem tudom, hogy roncs vagy nem roncs, amit látok egyelőre. Azt ott. Aha. Mondtam. Nem tudom, kell pingelni. Nem tudok rá pingelni. Azt szerintem roncs. Mindegy, itt egy csomó épület szálljunk le ide a faszomba. Jó. Ide vissza balra. Oda. Úgy sem láttam a helytörnyőt, úgyhogy. Úgy hallottam, hogy sok a csaró meg tele van bugga, a community is egyre rosszabb, ez igaz? Community az évek óta épül lefelé. Igen. Mióta nem csinálom én ezt? Azt hiszem 2017-ben hagytam abba az ISL-en az R6-os tevékenységet. És azóta csak lejjebb süllyedt. Én is azért hagytam akkor abba az adminkénti versenyszervezést, meg hasonlókat. Mert már akkor olyan volt a community, ami... Hát maradjunk annyiban, hogy sok embernél bicska nyitogató. És ez a mai napig igazából csak rosszabb lesz. Ez a baj. Most csúnya, de a délutáni streamben volt olyan dude, aki konkrétan közölte azt, hogy tehát kicsömbbe csak női karakterre menjünk, mert hogy a nők való, tehát tüzébe valóak, tehát a konyhába, és így tehát ki ja, én arról maradtam, hogy azért kérte, ha azért kérte, akkor nem hoztam volna amúgy. Tehát utána írtam, miután kiválasztottuk, hogy mert a nők a jözőbe valóak a konyhában. Hát azt láttam volna, akkor leváltok róla, de tehát én azt sajnos. Azonnal, tehát azonnal utána az ment rá a report. Nem tudom, tehát kellemetlen. Jó, most
Egyébként nézd azt, hogy legjobban azért látszik egyébként, hogy mennyire toxikus a community, hogy konkrétan a Friendly Fire miatt van most betéve jelenleg egy olyan, hogy a prep phase-be ott a, ugye a drónozási meg falhúzási első körbe konkrétan nem tudják egymást sebezni, mert túl sok volt a team kill. Erre most majd jön még be plusz spontbotinak mondtam valamelyik nap, ja, hogy jönnek be az új büntetések, amivel konkrétan olyan, tehát olyan lehetőségek is lesznek majd, hogy meccsekig, hát most nem emlékszem, hogy mi volt, de azt hiszem ilyen 30 meccset mondtam talán? Igen, 30-at. Tehát 30 meccsen keresztül lesz olyan ember, aki nem fog tudni teamkillelni, lesz olyan, hogy nem tud írni a chatre, meg lesz olyan, hogy nem tud beszélni, mert konkrétan olyan szinten toxikus. Most jelenleg ezt próbálják berakni ilyen első körre, de valószínűleg, hogy vagy valószínűleg tartom, hogy ez nem egy közkedvelt megoldás lesz, vagy nem lesz megoldás erre a problémára, tehát itt valószínűleg valami erősebb dolog fog kelleni. Igen, sajnos, és pont azt néztem, és pont azt figyelgettem már így most, hogy nemrég beszéltük ezt, de az R6 az még fizetős, nem? Persze. Még igen. Hát igaz, hogy most a legolcsóbbat, a legolcsóbb verzió az 13 euró talán. Persze. Azt hiszem, hogy most a legolcsóbb verzió a játékból. Igazából most a cheat-eket is ezért próbálgatják, meg ezért használják előszeretettel 13 eurót kifizetni. Itt addig valószínűleg nem lesz megoldás, ameddig nem hardveres bant használnak. Bannolgatják ők a playereket egyébként, mert ha pont megy az anti-cheat, akkor, akkor látszik, hogy mennyire pakolja ki az embereket, de az a baj, hogy nem, nem sokat ér sajnos. Hát igen, már most csúnya ezt mondani, de tehát azok az emberek, akik annyira élettelenek, mert vissza is jönnek következőakról. Mostanában TikTokon egyébként egyre több olyan ember is van, aki tehát azt osztja meg, hogy például fut a pulznak a gadgetjével, és tehát gyakorlatilag van tepel. Ugye ezek elég hamar ugye eltűnnek, de semmiből nem tart, hogy újra megjöjjön ez az illető tent. És nem csak a magyar community-vel van baj, tehát itt, itt globális szintű probléma van. Igen. A magyarral másképpen van baj, tehát ott, ott inkább egy más, más jellegű probléma van, ami, ami probléma. Itt inkább ilyen tipikus magyar mentalitásbeli problémák vannak, hogyha összetalálkozik egy magyar játékossal, akkor járni már vagy a nevén poénkodik, vagy, vagy szídja. Ide jönnek. Gondoltam. Menj a picsába akkor. Úgy szétdarált szinte, azt se tudom, ahogy a barban már hullámon. Vigyázz, mert része van. Meneküljél a picsába, ha tudsz. Nagyon-nagyon sok olyan magyar például olyan szinten toxikus, hogy nyilván nem írja ezeket le, de voltak olyan megjegyzéseket tett például, hogy semmit nem csinál, meg semmit nem ér ez az egész Siege-nek a balrendszere, meg mit tudom én. Meg nem inkább segítik a community-t, hanem inkább toxikus. Tehát ő is inkább a toxikusabb változata. Jó, egyértelműen leépítik egyébként, tehát. Hozzáteszem, van nyilván olyan szituáció, amikor mit tudom én, mi se bírunk már úgy magunkkal, kiégünk, mert kiégetnek minket, de tehát amikor valaki már olyan szinten tehát szétszidja azt az egészet, mint szerve, tehát mint a játékot, mint pedig a community-t, hogy valami hihetetlen, igazából nem értem olyankor, hogy minek játszik még.
Az a baj, hogy... Harügy, de nem, tehát valamit ott kezdenem kéne. Hozzáteszem egyébként, én szerintem a Siege még így is fejlődik. Viszonylag lassan. Van, hogy jó irányba, van, hogy rosszabb. Nem tudom. Hát most ez egy olyan kérdés, hogy jó, hogy nem vetted meg, vagy nem. Alapvetően nem lenne rossz játék, nagyon jó elképzelés. Az, hogy mennyi bőrt rángatnak még le az operátorokról, és mennyire hoznak be olyan dolgokat, ami már teljesen távol áll a valóságtól, tehát eredetileg ugye szimulációnak szánták, vagy ilyen szimulátorgémnek szánták, hogy ilyen, tehát ugye a, hát nevezzük terrorelhárítóknak, vagy SWAT-ok, vagy SWAT-nak, tehát arra szánták, hogy majd akkor így tudják úgymond egy szimulátor környezetbe eladni az egészet. Ehhez képest ugye már az operátor gadgetek nem igazán ezt mutatják, mert már nem tudtak valós környezetbelit kitalálni. A community az meg, hát, most van olyan lehetőséget, hogy kikapcsolod a voice chatet, meg a text chatet, aztán kevésbé tudod magad felhúzni. De sajnos fel tudod, mert pont valamelyik nap mondtam botinak, hogy nekem ez volt már az utolsó kör, letörlöm a gecibe az egészet. Konkrétan hozod az operátort, aminek az a képessége, hogy befúzolsz az ablakon, vagy benyomod a izéket, a gránátokat, erre az összes ablakot kilőtték már spónoláskor a saját csapattársaink. Vagy amikor lógtam az ablakba fejjel lefelé, hogy felrakom a gadgetet, szándékosan kilőtte az ablakot. Tehát most ezeken úgyis fel fogod magad húzni, tehát nem tudsz vele mit csinálni. Igen. De egyébként meg pont azt, tehát én pont azt mondom, hogy annól, amikor megvettem a játékot, akkor én teljesen élveztem. Tehát, hogy én mai napig úgy nézek erre a játékra, hogy élvezem, szeretem. De... Egyedül én már azt mondom, hogy a Siege-et elkezdeni... Nem, egyedül esélytelen... semmi. Nem is ajánlott egyáltalán. De tehát... nem ajánlott egyedül Siege-ezni, sem elkezdeni, sem pedig játszani, minimum egy duótársal. Mert nem ezt akartam felvenni. Mert nagyon-nagyon hamar ki fog égetni. És nagyon-nagyon hamar fogod azt mondani, hogy jó, akkor nekem ennyi elég volt, és akkor soha többet. Holott, hogyha tudsz kivel kommunikálni, tud valaki segíteni, akkor... De jó, hogy túl kell üvölteni azt a retkes gépet. Akkor igazából lehet, hogy kiégetnek a csapattársak, mert ugyanúgy kettőtökön áll az egész. De már ketten sokkal többet tudtok kihozni, mint te egyedül mondjuk. Na geci. Előre szerintem. Feleslegesnek érzem én is. Ja, hogy én vagyok a kör közepén, de jó. És még nyílt is, még jobb. Feküdj fel a sziklára. Az lesz. Négyszeres scope. Hát közelre jó. Tehát mi itthon próbáltunk egyébként változtatni annak idején, a közösség hozzáállásán csináltunk egy csomó versenyt, próbálják ki magukat az emberek, mit tudom én, tök jó fan szerintem, vagy mit tudom én, akármilyen rendezvényen tudtok játszani 5v5-be, akinek nincs csapat, akkor azt össze tudjuk szedni neki, és akkor akinek nincs csapat, azokat egy teambe rakjuk. De hát erről meg ugye az lett, hogy... Hát akkor nincsen nyeremény, akkor ők nem jönnek, akkor ha nevezési díj van, akkor meg azért nem jön, de tehát így eléggé két oldalú a dolog, hogy elvárások vannak, de teljesíteni meg nem akarunk érte semmit. Igen. Aztán ugye jöttek a kritikák, ott meg mindenre az volt, hogy szar, és akkor ennyivel letudtuk, hogy minden szar. Egyébként, mint a community-t, mint pedig az azért, ugye nyilván most tudja ezt kimondani, ugye nyilván a streamerek tudják befolyásolni inkább már. Tehát aki Siege-et játszik, annak tudnia kell, és azt szerintem, hogy
legalább magyar oldalon legyen már egy picit szolidabb a régió, de mindenki jobban tudja, mindenki tehát az igazából annyi, hogy csúnya ezt mondani, de van egy magyar mentalitása mindenkinek, és tehát ő mindenkinél mindent jobban tud, ő mindenkinél jobb, nincsen olyan, hogy az ő hibája, ezt nehezen vetkőzik le például. Bugot meg nem is igazán tudnék mondani mostanában. A hang az még mindig problémás, de... Már az olyan szinten amúgy. Jó, ez tény. Tehát a maga a játék fejlettsége, hibák és hang tekintetében sokkal jobb, mint valaha volt. Tehát ezt azért tegyük hozzá. Nagyon régóta foglalkozok az R6-tal. Tehát ilyen 2014-5 környékén kezdtem el azt hiszem vele foglalkozni. Tehát ahhoz képest, azokhoz az állapotokhoz képest, meg hogy évről évre fejlődik, most azért a hibák tekintetében azt mondom, hogy jelenleg van a legjobb állapotban. Igen. Tehát most már nincs, ott van szembe. Kettő. Jajajajaj. Tehát már most nem igazán van olyan, hogy kimaradnak hangok, vagy hasonlók. Jaj. De természetesen van olyan, nem tudom megállapítani, túl sok hangot kell legenerálni, tehát már most vannak azért ilyen problémák. Hát... Mintha jönne erre valaki. Igen, ott van szembe. Vigyázz, mert a társa gyalog van, jobbra fánál. Másik meg kiszállt előtted. Igen. Szép. Másik előtted leszólal a fánál. Ott van balra. Ajj, VSS-sel ott. VSS-sel így. Szeg. Pedig az iszogyok fegyver volt mindig is. Most is az. Jaj. Hát rép. Én imádtam egyébként csinálni a versenyeket, csinálni az összes eventet, amit itthon nyomtunk. Most akár nézzük azt, hogy Botinak pont mutattam egyébként, hogy mit hoztunk össze a VR-nak, amikor volt a Hard Mode Challenge, milyen gépekkel, milyen setupokkal, miket csináltunk meg. Azért az még mindig azt mondom, hogy nívós és neves dolog volt meg, azért technikailag is. A V4-et nem éri utol, de azért egy egész jó szintet sikerült vele hozni, de hát amilyen community oldali fogadtatás volt ott is, sajnos ebből is elmentünk egy olyan irányba, ahol nem igazán lesz valószínűleg a közeljövőben több olyan. Hát igen. Amit egyébként sajnálok, mert az egy tök jó dolog volt, de viszont megértem azt a hozzáállás részt is, hogy szervezők meg azért nem akarnak beleállni, mert nem e-sport playereket várnának, akiknek az a célja, hogy alázza a megjelent streamereket játékon belül. Tehát én ezt a részét is megértem. Jaj, ezt a mappot is gyűlöm. Azért nem is játszottam még. Ez egy új map egyébként, de valami írtózatosan fos. Tehát... Nem tudom. Lecseleztem el ennyi malapnak ész! Kötény! Igen, mi? Kötényke? Uh-huh. Tehát... Igazából azt, hogy... Te most mondjuk elkezdj a Siege-re játszani. Én azt mondom, hogyha van kedved, tehát időt beleölni egy olyan játékba, ami egyébként hát, taktikálnak még nevezhető, mert most oké, nagyon sokan rúsztolják, hogy amúgy nem taktikál shooter game. Van, tehát taktikáznod attól még ugyanúgy kell. Nyilván mai nap folyamán, amikor elmentünk siege-ezni, akkor tehát köpni, nyelni nem tudtunk, az még túl közel lesz. Ja, az elég közel.
Én ezt néztem, de ez meg túl távol van a kettes, szerintem. Hát az esélytelen. Menjünk akkor oda. Ez... Jó. Ja. Én nem azt mondom, hogy nem éri meg kipróbálni, mert ez tényleg egy olyan dolog, hogy megéri. Én, ahogy csináltam versenyeket, én azt mondtam, hogy ugye nekem van 10 darab press accountom, tehát bármikor igazából ilyen promótálásra azt hiszem még megvannak, bár egy ideje nem foglalkoztam vele. Tehát elméleti síkon bármikor oda tudnám adni bárkinek, hogy kipróbálja a játékot, megnézze, hogy tetszik-e, csak az az én felelősségem. De volt már, aki emiatt vette meg a játékot. Beszéltünk, odaadtam, kipróbálta, megnézte, tetszett neki, aztán igazából utána meg megvette. Igen. Mi se zárkózunk el annyira azoktól az emberektől, akik nyilván szeretnek CJ-zni, vagy szeretnék kipróbálni, tehát amiben lehet szerintem, mint Kopasz, mint pedig én is szívesen segítünk. Hál' Istennek nincs benne olyan szándék, hogy most elkezdjek elhatozni. Igazából saját szíved joga. És azt Nekem nézem. se volt, csak Boti rábeszél. Igen. Én úgy voltam vele, hogy én már letöröltem ezt a játékot, és az úgy marad. Viszont nem Aztán kell annyira elmenjünk távolságba. itt ez Boti miatt változott és került vissza, mert ő kérte, hogy szedjem már le. Én átmegyek ide szembe. Land kocsi. Megy Látom. tovább egyenesen oda. Pont. Akkor feljövök ide a hegyre, abba az első házba. Jó, másodikat viszem. Tehát itt alapvetően, ha Boti nem kéri, hogy jöjjek vele, meg itt legyek vele a streamekbe, rohadtul nem szedtem volna vissza. Nem volt tervbe. Még mindig bánom egyébként egy kicsit, de hát ez van. Nem már ilyen. A lelki békémnek nem tesz jót. Figyelj, azt mondtad eddig is, hogy túl nyugodt volt az életed. Mióta ismerlek, azért nem feltétlenül így van, de... Aha, hello! Várjál, bazd meg, mert itt vannak. Igen. És mivel menjek rá az ujjam hegyével? Én semmit nem találtam be, megnéztem két szobát, a harmadik pontát velem szemben. De ez tök jó, hogy sejtérnyét nem lehetett látni, semmit. Azért ez még mindig egy csodás dolog. Na, az M24, ez már baráti. Közelre. Gyere, köcsög! Oh! Jött apunak. SKS. Ott volt a hármas kók is amúgy. Igen. Aha, szóval balra, ott. Ja. Az előbb volt szkóp. Nem. De volt az előbb valamelyiken, vagy valahol a izéknek fegyver alatt volt. Mindegy. Ennyi. Az már falon át lehet. Nem már tud valamit. A terem buráját. De hát most egyébként ott van a Ready Ornat. Azt is nagyon sokan szidják egyébként, hogy nem ér annyit, amennyi bekerül, amúgy. De abba is jön be a Siege-es jelleg majd, csak nem 5v5-be, hanem 8v8-ba. Igen. Persze. Tehát a Ready Ornatnak az lesz a végső terve, hogy ugyanolyan 8v... Bar. Hát, azt már felszeteted, öcskös. Kétszer, jó. Köszönöm szépen a hangot.
Így. Sóti. Igen. De visszatérve a Ready or Not-ra, tehát csak akartam közben mondani, miközben nyomod. Tehát ott az a terv, hogy legyen egy 8v8 is ugyanolyan jelleggel, mint az R6-ban legyen egy pálya, és akkor legyen egy quest. Ebből az alfa alatt volt már betéve egy teszt, ott még csak 5v5-ben volt betéve, volt Team Deathmatch, meg Capture the Flag, ilyen multi-szerveres megoldásban. Kicsit befostam, igen. Úgyhogy a Siege-nek előbb-utóbb betétársa lehet. Csak kérdés ugye, hogy mikor lesz kész. Hozzáteszem, fel vagyok rá készülve, mert már megvan a játék. Ugye valaki által. Én nem tudom, miről beszélsz. Tavaly karácsonyra meglettem ajándékozva. Van ez így. Most az imótokkal. Múltkor csak úgy. De igen. Hát azt a Ready or Not szervert is majd egyszer le kéne üljünk megcsinálni. Hát igen, kéne vele foglalkozni, csak az idő kéne. És egy nap még mindig 24 órából. Igen. Amiből hál' Istennek 22-t egyébként csak a gép előtt töltünk, úgyhogy. Sajnos ez így van. Konkrétan a héten nem is csináltunk nagyon mást egyébként azon kívül, hogy összerakjuk neked a Twitch-et, a Discordot, a szabályzatokat, közben egyeztettük az overlay-eket, akkor ott utána összeraktuk, átnéztünk mindent. Azért ez a hét eléggé durván elment erre. Igen. Hát mikor kezdtük el az egyeztetést? Pénteken? Egyeztetés előző hét. Tehát az imótokat kiesztük el pénteken, szombaton a grafikát, én szombaton mentem Pestre, de még ott így is egyeztettem. Van. Vasárnap még mindig egyeztetés folyt, és azt hiszem kedden jött meg a logód. Nem. Vagy csak szerdán? Kedden jött meg az emót, azt hiszem. Ja, az emót jött meg, akkor igen, és szerdán jött meg a izi. Csütörtökön. A csütörtökön jött csak a logód? Csütörtökön, mert szerdán már még vártunk, hogy ott mi ezt verejtékeztünk, hogy na, igaz, akkor most lesz-e valami. Tehát ez a hét azért elég durván elment arra, hogy megcsináljunk mindent. Hát konkrétan mennyit, vagy 6 órán keresztül állítottam be az overlay-eket, meg minden szart neked, miután kész volt. Sőt, egyébként hozzáteszem... Most, ha pénteken, most pénteken jött meg minden, tehát úgy minden, hogy az alert overlay, tehát a maga a grafikai munkarész. Hát maradjuk egyébben, hogy szerintem még a mai nap folyamán is állítgattunk volna, mint Discordon, hogyha még csak most kezdtük volna el. Ja, egyértelmű. Hamar nyitott. Mindegy. Én is most nyitottam, mert láttam egy csomó embert, aztán véletlenül át kell tervezni, akkor inkább legyen. De én úgy vagyok vele, hogy ebbe a munkát bele kell tenni. Igen. Én nem szeretem, ha valami hiányos, vagy hibás, vagy bármi ilyesmi. De ez az én vagyok, tehát én sajnos nem szeretem azt a fajta hanyagságot, ami sokan csinálnak, hogy jó az a sablon, mindenkinek jó, akkor neki is jó. Mindenki elfogadta, korábban más streamernél is volt, hogy valami, akkor az úgy fasza. Én picit azért örülök. Még mindig bennem van az, hogy na, túl vagyunk ezen a nagy izén, izguláson. Hozzáteszem, nagyjából Kopasz, meg én is szinte percenként néztük, és hát mondtuk, hogy na, kész van. Jó, azt tudni kell, nem egyik, tehát egyik grafikai munkát sem magyar csinálta, viszont így van. Olyan áron csinálták ezeket a grafikai munkákat,
ami az itthoni árnak konkrétan nagyjából olyan 10%-a, tehát egy full animált overlay-t logóval, alertekkel, panellel, mindennel együtt. Itthon egyébként utána néztem, hogy ezt mennyiért csinálták volna meg. Ezt neked nem is mondtam. 600 ezer forint lenne. Az a komplett pak, imótokkal, mindennel együtt, ami neked most megvolt, tudjuk mennyiből. Assza. Tehát jelenleg egy ilyen full settet már animált, és benne van, hogy animált, 600 ezer forintért kóstálnak. Melyek megy? Hát egy animált munkára olyan 100 rugót mondanak általában. És ugye mindegyik különböző, akkor általában ennek nő az ára. És hozzáteszem egyébként. Tehát amikor elküldték ezt, és ugye elkezdték azokat mondogatni ugye az emberek, hogy ugye nem is emberek, hanem ugye ott van a lehetőség, hogy hát, ha szeretnéd, és hibát találsz benne, akkor szóljál, és kijavítjuk módon. Bármennyiszer. Bármennyiszer. Tehát ezt így konkrétan le volt írva, hogy bármennyiszer ezt javítja, ami nem tetszik, akár újra dolgozza az egészet. Kéne egy táska. Néha meghallgatom. Azért az nagy szó, hogy bármennyiszer. Tehát azért nézegettünk, én mutattam Botinak pár itthoni példát, mielőtt úgy választana, hogy kivel szeretne dolgoztatni. Én mutattam pár példát, és akkor ott volt, hogy maximum 4-szer kérheted a módosítást, és akkor kifizetsz a 6 darab imótra, közel 100 000 forintot. Igen. És akkor ezt megcsinálja neked 30 nap alatt. És hogyha nem tetszik neked mind a 4 alkalommal, akkor azt mondja, hogy jó, hát akkor csináltál. Hát így járta. Hát ne, utána kifizetted, mert így járta. Már olyankor a pénz az bukó. Hát még jobb. Tehát lényegében lesz-e semmi fog meg, jó? Konkrétan igen. Én már személyes példa után nem dolgozok magyarokkal. Ezt meséltem Botinak, hogy a saját imótjaim azok, hogy nem készültek el több mint 2 hónap alatt sem. Igen. És rá 6 napra ugyanaz az emberke, aki Botinak megcsinálta az imótját, megcsinálta a komplett design settet. És csúnya ezt mondani, viszont továbbra is itt a mentalitás az, ami nagyon-nagyon különbözik. Jó van, én szerintem lassan lépek. Jól van. Jó pihenést. Tehát ami még változik, ugye, mint nagyon sok magyar kollégánál, mint pedig ugye külföldieknél, és ezt én mindenképp meg szeretném említeni, megköszönik. Tehát megköszönik azt, hogy megérdeklődted azt, hogy egyáltalán van-e erre lehetőség, és ezen felül pedig ugye megköszönik azt, hogyha velük csináltatod meg ezt az egészet. Nem számolni egyébként, hogy hányszor köszönik meg. Igen. És... nem azt mondom, tehát magyar részen is vannak ilyen emberek, akik megköszönik. Tényleg normálisan, de nagyon kevés, és általában elvárják azt, hogy, tehát, hogy persze, hogy vele csináltasd meg ezt az egész dolgot. Jó messze vagy amúgy, mert... Ja, hát igen, odébb jöttem egy picit. Szólhattál volna. Mondtam is, hogy máshova droppolok.
Na mindegy. Gírem amúgy nincsen, úgyhogy... Te vagy. Van egy M24, M8X-el aztán, hello, szia. Na, hát. Meg van egy drón a táskámban. Az jó. Ilyen körbe főleg hasznos. Túl sok mindent fogsz látni, tudod? Attól félek én is. Ezeket a házakat már igazából mindegy, hogy ki se lootolod már. Aztán már nem nagyon van mi benne. Nézd át, hogyha akarod. Haladjunk befelé, aztán keresünk valami lootolatlan helyet. Nem álltam valami DMR-t magamhoz szedni. 8-szoros helyett egy 6-szorosra. 3-szoroson van. 6-szoros nem is volt bent a részem. Na most még igazából mindegy. De ja, tehát... Hanyas veszted van. 2-es. Akkor jó. Tehát... Nagyon nagy különbség. És most tényleg ezt csúnya mondani, de tényleg nagy különbség az, hogy mondjuk... Az, akivel csináltad ezeket a dolgokat, hogy... Autó. Hogy áll ezekhez. Itt jött előttünk valahol. Igen. Kurva. Jó éjszakát, jó pihenést. Hello. Tia, tianáj. Dacia volt, de nem látom, hogy hol. Ja, ja. Pocsinki, biztos? Inkább inkább balra. Ott egy ház, azt megnézzük. Amúgy nekem a Tarkov, tehát most így, hogy játékok jöttek be, tudod, hogy most mi éri meg, mi, mennyire éri meg, vagy mi mennyire nem. Amin most nagyon néztem, hogy ugye én megvásároltam a Tarkovot, és számomra inkább volt egy csalódás maga a játék, mint sem egy élmény. Én megkaptam a legnagyobb beázadót Valve-ektől. Hát mondtam, hogy ha meg kellett volna venni, akkor lehet, hogy álmatlanul éjszakáim lennének annyi pénzért egy ilyen minőségű játék. Igen. Hozzáteszem... Az alapelgondolás így se rossz. Tehát... Tökéletes. Tehát nem azt mondom, és most nem úgy csárolom. Nekem egy személyes csalódás volt az, hogy... Nyilván meg kell tanulnod a mappokat, nyilván megvan az, hogy tehát mennyire magadra vagy utalva egy alaphelyzetben, nem tudhatod, hogy ki van veled, ki van ellened, ugye még akkor is, hogyha egy csapatban vagy. Nem tudom, nekem túlságosan egy olyan játék, amit én nem feltétlenül itt egy M24. Az van a kezemben is. Ja, jó. Sikerült az S12-t meg pingelnem. Tehát... Nem, mondom, elképzelésben nagyon jó lenne. Hát a megvalósításra azért vannak gondok. Igen. Én történt... Server oldalról is, meg minden oldalról is. Nekem annyiból kellemetlen, hogyha most ott vagy, mint teljesen új játékos. Flare-t lőttek. Igen. Semmi esélye... Valaki sétál kint. Igen. Uh-huh. Rövön sétál valaki. Na, bazd meg. Lehet, hogy a flareseket hallottam már, nagyon halk volt, de lehetett hallani. Ne mindjárt, mondjad közben. Tehát, hogy
mint egy új játékosként, hogyha nincsen ott egy... már egy olyan játékos, aki megtanult játszani, aki már tud játszani és ismeri a mappot, akkor szinte esélytelen az, hogy te ott érvényesülj abban a játékban. Hát ez annyiban nem igaz, hogy vannak interaktív mapok, és minden pályához van már csinálva a community által a map. Tehát igazából nulla ismerettel is. Igazából valamennyire tudsz boldogulni. Hát jó, de azért... Nyilván nem azt mondom, hogy egy mapot húzzon rád. De... Az igen. De nem tudom. Tehát, hogy nagyok a mappok, és azért mondjuk, hogyha bekerülsz egy viszonylag nagyobb mapba, és tényleg halványilag gőzöd nincsen, hogy mi az, akkor még az interaktív map sem fog segíteni. Ez tény. Rájöttem egyébként, hogy megnézhetném, hogy van valaki a környékem. Jó. Jó, ebben tényleg igazad van, tehát hogyha beled dobnak egy kurva nagy mapra, kurva nehezen tudod megállapítani, hogy hol vagy. De az, hogy a community, vagy hát nem is a community, igazából a játékfejlesztők olyan szinten elengedték az egész játékot, hogy jön egy vibe, aminél elbukod az összes cuccadat, amit eddig összegyűjtöttél, a taskok ugyanazok, tehát vagy maximum nehezedik, de változni nem változik. Ez engem kibaszottul zavar, tehát nem kevés pénzbe kerül a játék, és kifejezetten olyan hú, de nagy fejlesztést nem látsz benne. Nehezítések vannak, de azt látod már, hogyha mit tudom, nem az első napon kezdesz el játszani, mondjuk a harmadikon, akkor a harmadik nap már olyan gírbe jön veled szembe az összes player szinte, hogy te nem tudsz vele mit kezdeni azzal az alapgírral, ami neked van. Igen. Tehát ez én szerintem nagyobb probléma, hogy harmadik napon már mindenki modolt fegyverekkel játszik, te belépsz kezdőként, és akkor van nálad egy AK, ami jó esetben talán van egy szkópod, de egyébként 90%-ban nincs. Igen. Hát itt voltak playerek utoljára, ott van két autó. Uh-huh. Azon kívül más nem látok. Szerintem várjuk meg, még beszűkül. Mindenki. Aztán utána mozogjunk csak. Tehát nekem a Tarkov ezért sem szimpatikus ilyen téren, hogy most elkezdenénk játszani, vibe közepe van. Szerintem az összes gírt ilyen két nap alatt elbuknánk, hogyha rendesen játszunk. Az, annak meg nincs értelme, hogy bemenni a skevvel, lootoljál. Utána meg gírfíred van, mert nem fogsz merni bemenni semmivel, mert az első, mit tudom én, 10 alap fegyveredet instant elbuktad. Igen. Valamerre nagyon csipázgatnak, de... Jelenleg nem látom, hogy hol. Hú, gec. Jobb, ha most indulunk. Hát igazából a környéken player nincs, úgyhogy igazából... Ha? Török. Én kiugrottam az emeletről. Tehát ott sárgán valószínű, hogy vannak, mert ott van két autó. Egy Dacia meg egy Buggy egymás mellett, úgyhogy valószínűleg ott lesznek, meg itt volt valahol még előttünk egy csipa. Jó. De azt nem láttam a fáktól. Ja, a drónodnak volt ilyen hangja? Ah, visszahívtam.
Hát nagyon kicsi a hatótávja, és inkább ilyenkor visszahívom, mint hogy 5 percenként megálljak, azt küldjem előrébb velünk párhuzamosan. Akkor visszahívom, aztán úgy szoktam, hogy majd amikor kell, akkor felküldöm még egyszer. Hú, de nyílt. De jó. Ez az. Tehát most vegyük sorra a játékokat, ha már ennyire belemásztunk, ott a Super People. Amennyire az egy jó játék volt, azt annyira baszták tönkre. Tehát most ha azért a játékért fizettem volna, igazán fájó pont lenne, hogy az egész játékot olyan szinten alakították át, meg olyan szinten variálták össze az összes beállítást, meg opciót, hogy konkrétan minden fos lett benne. Nekem eleinte egy, tehát én is játszottam a Super People-lel. Előttünk fut, megy el a Dacia. Egy nagyon-nagyon kis pozitív volt a BR része. Van itt ez a extended meg. Hát, mondjuk az az egy, ami még jöhet. Reseres. Most már magamnál hagyom az M24-et. Jó. Sok opcióm nincsen. Tehát nagyon-nagyon kis kellemes volt. És egyébként ami olyan pozitív volt, hogy például tudtad fejleszteni magát a hám, tehát a gíreidet. Mind fegyvert, mind izét, attól függően, hogy mit tudtál gyűjteni. Tehát keresned kellett lényegében Mózin Nugget. Hát azért ott az alapanyagokat keresgetve azért lehetett jó gíreket csinálni. Igen. De azt is megváltoztatták, nem tudom mennyire figyelted most, hogy konkrétan már teljesen más alapanyagokból tudod fejleszteni, és jóval kisebb szintre. Ú, ezért... nagyon itt a kék, gyere, gyere. Jó, csak kell a 4x. Tehát az is amilyen volt, ahhoz képest már szinte játszhatatlan lett, tehát az összes fegyverbe belenyúltak, lassabb, kevesebbet damage-el, ezzel szemben több HP-je van az embereknek, több HP-je van az armornak, akkor megváltoztatták a képességeket, az se pozitív módon. Ú, tényleg már abban voltak képességek. Igen. Ott se volt pozitív a változás. Ó, de jó vagy. Körkempelő köcsög. Adjál már! Jó. Knokkos leszek. Nem. Működik az emergency pickup izén kívül? Körön kívül? Ott működik egyedül. De hogy lát? Ja, hát kijött a izére, oldalra a házba. Belenéztem. Ketten voltak. De ez körön belül is működött amúgy. Igen. Ja. De nem engedte deployolni, mondom, ledeployolom érted, addig kihúzok, azt elmegyünk vele, de... Nem gyűjt be. Esélytelen. Meg az is ilyen kis pörgős volt. Talán még pörgősebb, mint a PUBG. Hát, most már a kör is gyorsabb volt, nagyon-nagyon nem lett jó. Én ezt szerettem azt a játékot, abban nagyon sok órát belöltem. Jaj. Én megmondom az őszintét, hogy tehát akkor is... Én amiatt kezdtem el azzal a játékkal játszani, lényegében már tehát volt egy társaság, aki közölte, hogy na hát most semmiből nem tartóltsuk, letoljuk meg, játszunk vele egy picit, nézzük meg. Ami amúgy tök jó volt, aztán utána abban maradt,
részemről. Nem tudom még így nagyjából, hogy tehát milyen játék volt még, ami úgy tényleg fölkapott lett, és akkor utána meg így tehát leépítette saját magát, és mint játékos bázisban, mint pedig minőségben. Nem szom úgy Reddit. Ja, én azt vártam, mikor indítjuk el. Hát te vagy a góri. Ami ilyen volt, az a cross-out volt egyébként, az nekem nagyon bejött, az egy Mad Max stílusú ilyen szemétből tudtál autót építeni. Nem tudom, mennyire vágod azt a játékot, az a lényeg, hogy te tudtad összerakni az autódat, és úgy sorolta be tíre. Tehát te raktad rá a gránátot, te raktad össze az összes védelmet, tehát mindent te, tehát konkrétan te építetted össze az autót, és azzal tudtál menni harcolni. Jaj, most az, hogy ilyen fűrészlapos pengét raksz rá, mit tudom én, olyan szinten leépítették, valami brutális. Ezt vágom, de ez egyébként nem is mostani játék. Nem, de azt is leépítették, az jó volt az a játék, azt szerettem. Most elvileg megint próbálkoznak az újraélesztésével, már láttam belőle most egy-két tartalmat, hogy ilyen streamer promók mentek, meg hasonlók, nem tudom. Ami még ilyen leépített volt, az a Ring of Elysium, az is egy BR volt, nagyon sokáig az is jól működött, aztán eljutott ez egy olyan szintre, hogy nem működik. Aztán ott hagyták a playerek igazából. Hova ugorjunk? Nézzük meg megint? Erre felé? Megnézhetjük. Ami egyébként most meglepő. Nem régiben néztem meg a PlanetSide 2-t. Nem tudom mennyire van meg a játék. Nem, egyáltalán. Be nem ugrik be. Hát egy olyan játék, ami lényegében már tehát így az emberi korszakon úgy van túl, lényegében, hogy továbbfejlődtek, továbbfejlesztették saját magukat. És ilyen lényegében három tehát ilyen csoport él, akik küzdenek a területekért, territóriákért, és ilyen több százan játszanak egy-egy szerverem. Ami tehát annyiból fasza, meg mit, folyamatosan van élet. Az a lényeg, hogy egy retek nagy mappon vagy fönt azon az egész játékos szerverem, ahol tehát van kék, piros, meg lila szín, amit nyilván oda kell menned, el kell foglalnod, és ez nem úgy működik, hogy mondjuk elfoglalod, beállsz oda a capkörre, és befoglalod egy pillanat alatt, hanem különböző kisebb-nagyobb kepek vannak, vagy nagyobb teritóriák, és azokon belül pedig meg kell fognod, és hogyha járművekkel akarsz bejutni, akkor ott mi az a shieldeket le kell zúznod, stb. Előtte, és így kell bejutnod. És tényleg olyan harcok vannak ott, és ténylegesen olyan hát igazából már majdhogy nem CQB fájtok, amik nagyon jók, és egyébként ez egy mai játék, azt hiszem 12-es. És most megnéztem, és régebben volt még nagy hype-on, de még mindig tolják, mint a bolondot. Érdekesen hangzik egyébként, nekem az lenne vele a fő bajom, hogy én ezekben nagyon hamar beleunok ezekbe a típusú játékokba. Tehát nekem valahogy ezek a stratégiai játékok, még a fájtolós is nagyon-nagyon hamar nálam kimeríti az érdeklődésemet sajnos. Majd stream után megmutatom egyébként. Tehát nyilván nem mint játékformájában, hogy belépek, mint olyan videót átdobok, vagy át megnézünk utána. Te vagy kecalja? Aha. Jó. Megijedtem. Hát most gyorsabb itt bent közlekedni vele. Nézek lootot. Nyilván az, tehát egy olyan lényegében játékos bázist fog meg. Ja, hát az alapból szeretni kell leizéket a stratégiai igen játékokat. Nálam az azért az kiesik. Tehát konkrétan
különböző csapatszállító járművek vannak, különböző repülők, stb., amiket így meg kell tanulnod vezetni, egy kicsit másabb a működése, mint mondjuk egy mit tudom én, GTA-ban. Tehát ezekre oda kell figyelned, egyébként meg egy tök fasz a kis játék, csak nyilván, tehát volt olyan, hogy több, tehát ezt érdemes úgy, hogy több játékos van, aki mondjuk egy időben belettolja, mert egyedül oké, mész A-ból B-be, A-ból B-be, majd lezár a teritorium, elfoglaltad, vagy elbuktad, lényegtelen. De így nagyjából ezen kívül nem tudsz mit csinálni. Igen, nekem ez a baj az ilyen játékokkal, hogy tök jó, valakivel tudt játszani, de most akkor egyeztesd össze, hogy akkor ő most jöjjön, meg tudjam én. Hozzáteszem, nehéz azért. Tehát hogyha van egy olyan csapat, és egyszer sikerült egy olyan kis közösséget kifognom, ahol konkrétan volt egy Discord szerver, hogy srácok, akkor indulás föl, ettől is eddig Gamescu közösen, hogyha vagytok tovább, akkor meg nyilván lehet. Jaj, nem arra megyek. Megfogtuk. Fölmentünk és beverődtünk ugye a squadokba. A squadok általában ilyen 12 fősök, tehát nem is kis squadokról van szó. És volt olyan, hogy 3-4 magyar squaddal megfogtuk és elkezdtünk játszani. És tök jó volt, mert... Tehát ezekkel az emberekkel... Itt a város felé, mondom, ugorottad és engem. Tehát ezekkel az emberekkel folyamatosan tudsz kommunikálni, és folyamatosan tudsz menni. És szinte ilyen ostromlószerűen kell lényegében menned bizonyos pontokra. De ehhez is az a baj, egy olyan team kell, akivel tényleg jól érzed magad. Tehát most, ha van egy ember is, aki neked nem szimpatikus, nagyon, én nagyon hamar belónnék így. Ez is tipikusan az a szélsőséges dolog, mint az ERP. Tehát ott is felmész, mit tudom én, két ember miatt, és akkor találkozol három olyannal, akit a hátad közepére nem kívánsz egyébként. Igen. De ugyanúgy jó pofát kéne vágni hozzá, mert kifejezetten ő arról nem tehet, hogy te nem, felad, nem mint a szart. Nem kultiválod. Igen. Tudod, hogy milyen a basic gáz ebbe a játékba? Fogalm sincs. Szerintem maszk kell hozzá, hogy túléld. Nem. Nem? Ó, vagy. Ja, bementél a nagy izőépületbe? Ha. Hát igazából meg egy 6x kéne, aztán én jó vagyok. Ó, hoppá. Nem mondod, hogy az MP9-et nem lehet izéként használni. És csak. Pisztoly és totom. Faszom. Ez mire jó? Ebbe, hogyha balami is sebez. Téged nem is? Is kicsit. Tehát... Az igen. Nem ártam egy nagyobb szope. És max 6-os, mert az fél rá a kentidre. A hílem már van elég. Hát egyelőre egy 3-as kóppal operálok, amúgy meg vagyok. Jó. De jó, tehát... Jó, cseréltem 4-esre. Nagyon sok játék egyébként tényleg azt határozza meg, ami multi. Hogy kikkel játszol. Én random emberekkel azért nem szeretek játszani, de ezt én mondtam is neked, hogy... Ameddig valakit nem ismerek, vagy nem beszéltem vele, addig játszani sem kifejezetten szeretek vele. Hát nyilvánvaló. Én... Úgy vagyok viszonylag ezzel, hogy nyilván
Tehát ismeretlen ember. Annyira nem gondolom, hogy szükséges. Úgy, már úgy értelmezve, hogy tehát egy ismeretlen ember, hogyha idejön, akkor tehát az esetek nagyobb százalékába, vagy amiatt, mert aha, most nekem nagy a faszom, és megmutatom, hogy mondjuk egy adott játékkal már mennyire jól tud játszani, vagy csak szimplán végig trollkodja, és nagyon-nagyon kis százalékba lehet azt mondjuk megtudni, vagy megérezni, hogy jó, akkor hogyha ez a személy jön, akkor tök jó lesz, mert mi arra a garancia? Mit mondtál, 6-os scoop-ka? Aha. Hozok egyet. Hát azon kívül minden gírem megvan, tehát... Jó. Ott hibáddik. Tehát itt van a 6-os. Nincs valahol egy izé, le tudjak ugrani. Ah, itt a kamion. Ah, megint izével vagyok, drónos taxal, van nálam egy DMR. Kent itt, de full fel van szerelve amúgy a fegyver már. És jelenleg 4-es van rajta. Gyere, ezt a 4-es meg ide adod. Közben úgyis be kell jönni. Az a baj, hogy 8-as nem fér a Kent itt, de. De. Nem lehet rátenni. Nem. Szerintem nem lehet. De. Ha rá lehet, akkor az változás, mert eddig nem lehetett. Szerintem rá lehet, tessék. Tessék, itt van a tényleg. Úgy sincs helyem hozzá. Hát ha találunk egy 8-os kopot, majd rápróbálom, de eddig nem lehetett. Majd óvatosan már a izéhez ugrottunk, ahol az előbb, vagy ugrottak, ahol az előbb megöltek minket a izénél, ott a domtetőn a házaknál. Jó. Ott lesz egy pali. Mi legyen, üljünk le, azt nézelődjünk. Hát nem tudom egyenlőre. Az a baj, ameddig nem tudjuk, hogy merre szűkül, addig nagyon sok lehetőségünk egyébként sincs. Nincs emelete ennek a háznak? Valahogy. Nincs. Örültem volna egynek. Mindjárt felküldöm a drónt, azt szétnézek. Csak én egy olyan hely, ahol... Mondjuk itt. Mondjuk elbújhatsz? Hát valahogy nagyjából fedezékben vagyok. Nézelődök addig az épületeken, hát ha látok neked valami nagyobb szkópot a 4-esnél. Megnézem a tetőket. Jó, átfutok a szkópon szembe. Kívül kell valami. Hát 556-os lőszer még. AR szupresszor. Jöhet. Jármű. Látom, elfelé megy. Megy befelé a kör felé. Nekünk is menni kell. Ott fent. Kettő perc, de még mi oda kiérünk. Itt a drón, itt azért. Köszi. Sori drón nem tudod elkapni. Fut mögötted. Gyere már, more! Ők izével oda fel tudunk menni, toronyba. Lehet tovább repülőzni azzal a szarra, vagy tudsz ejtőernyőt kinyitni, ha felmész a szemot a tejére. Nem. Csörlőbe. Nem tudsz onnan leejtőernyőzni. Nem tudsz már. Nem. Pedig volt egy ilyen izé benne.
egyszerre egy személy tud fölmenni, és hogyha fölmész, akkor... Tehát úgy egyszerre egy személy, hogy... Tehát föl tud majd a másik is. De nagyon-nagyon hosszú, és nem... Tehát nem felszop, hanem ez a szép lassan kilátó sebességgel. Repülsz fölfele. Talán még... Még igazából nekem nem kell semmi, úgyhogy ennyire szétnézni se kell. Egy taktikát találsz, annak mondjuk még én örülnék. Mit? Taktikát. Ja. Vertikál grippet. Ötöt sem láttam. Tudjuk. Jó. Jó, szerintem menjünk. Jaja. A healből van annyi, hogy izé lehetnék field medic amúgy. Van nálam egy medkit, 9 first aid. Az igen. Van nálam 270 darab töltény. Van nálam a C4, 3-3 booster. Maga drone. Szép. Lassan a Márton azt is felküldeni amúgy. Hát igen, csak nem ennyire nyíltan lenni. Jé, konkrétan kopár pusztaság van előttünk. Idáig, és itt vannak házak, 4 darab. Abból egy emeletes összesen. És utána van egy domb. És ennyi. Jó szar helyen vagyunk. Hát igen. Nagyon hát. Az a baj, hogy úgyis muszáj vagyunk menni. Elő. Elő. A drónom az fent van, aztán ennyi. Nem láttam mozgást, de nagyon szar helyen van egyébként. Elő. Hát ó, ott volt valami nekem. Nézd, van eskás van bent. Megéred ott. Ó, nem olyan valami nekem kell. Ha mondtad, hogy vertikál kell, akkor szóltam volna. Mindegy már igazából. Jó lesz ez is szerintem. Mennünk kell tovább. Kicsi. Úgy hívom magammal a drónt, azt mehetünk. Jó. Közben egy energy-t beverek már. Hát a BZ-t azt ugye... megmutattam, azóta nem... Nem hilleltem. Ugye az már lootolt. Majd legyenek itt. Hiányzik az ammó. Itt van még ammó, viszont. Itt a vertikál, gyere. Jaj. Nekem ma az van rajta. Hallod ki, mióta Instára kiraktam ezért. Tudod, a emotokat meg a grafikákat. Igen. Azóta grafikusok jönnek, hogy szia, ha gondolod egyébként is szükséged van valamire, akkor itt vagyok, és én egy nagyon remek választék vagyok. Az vicces, hogy te raktad ki, azt nekem is jön ilyen üzenet. Nem tudom, mikor volt az utolsó posztom, én is tudom.
És annyira nem értem, hogy az emberek ennyire nem... ennyire nem vizsgálják meg azt, hogy... most az így saját magának készült el ez az egész, és nem kell más, tehát... Hát jó, úgy van vele, érted egy kérdést, megérhetsz kész, hát ha... Na, én itt bemegyek az emeletre, azt felküldöm megint a izét. Jó. A figyelő szemeket. Neked kell valami, ha már drónnal szétnézek, úgyis. Mindenem megvan. Itt még a házba lootolgatok egy kevés healt. De egyébként még heal se kell nagyon. Van fent Esher Extended. Ha kellene. Itt kicsámra vettem fel egy pent. Igen, azt én is megvásárolgattam magamnak. Hello. Kör szélén befelé jelenleg nem jön senki. Heal itt meg a szomszédos házakba is van, ha kéne. Jó van az. Egy a baj, olyan szar helyen vagyunk, hogy konkrétan, ha megyünk befelé, hát idáig kéne bejönni, ahol legközelebb olyan ház van, amibe érdemes bemenni. Ez nagyon menj. Ugye megnézem, hogy vannak ott. Egy perc viszont, és jön a kövi kör. Most nagyon közel vagyunk a körhöz. Hát figyelj, az a baj, hogy közelebb nem tudok menni a drónnal, mint ahol most vagyok. Mert az már ki, már így is kipok, hogy túl messze vagyok, úgyhogy... kiugrottam. Jó, én is itt vagyok. Valaki eltörnyőzik. Mondtam, hogy lehet eltörnyőzni arról a szarról. Ott megy a izénül a felhúzós toronynál. Valóban. Mindegy. Hagyjad. Jó, bro. Hallom. Látni viszont nem látom. Lősz. Ah, megint leugrott a csávú. Hú, bazd meg! Ház. Hú, de kaptam, gec. Valahol előttünk volt, de nem tudom, hogy hol. Ebbe a házba.
Gyors hílek egyet. Egyet kapott tőlem. Az a baj, nem is láttam, hogy hol van. Pingem van. Az épületben, azon kívül semmit nem tudok neked mondani. Volt fönt. Máshonnan is lő. Az amiből a házból lő már konkrétan. De. De nem csak innen lőnek. Egy halt itt, aki leknokkolt majdnem. Egy távolról lőtt. Mennünk kell amúgy. Ja. Bejöttem a lát közbe. Itt van lent a társ. Itt volt a fal. O12-vel izével. Rohadjál meg akkor. De már lövél a következő. Nem úgyse tudtam volna már behílelni. Nem. Na, fáradsz? Most már? Picit. Pihenjünk már, már éjfél múlt, vagy menjen még. Hát, én úgy gondolom, hogy... Pihizzünk most. Oké. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, hogy velünk foglalatoskodott mind addig és mind máig. És hogy velünk tartott ennél az esti streamnél is. Remélem, hogy élveztétek, mi én úgy gondolom, hogy szerintem élveztük. Aztán legyetek jók, és majd találkozunk holnapi nap folyamán. Ti adtok. Hello.